Jaj, nem tudom, hol a bázis. Ups. De mi van, azt nem mentette a játék? Ja, jó, az ittem már. Hol a bázis? Hol lakom? Itt. Itt is van egy csomó felfedezetlen cucc. Versenyfutam. Tér vissza a bázisra. Jó. Ja. Jó, hát akkor valahogy lakom. Na, mászol föl, Hát akkor itt ellógok. Kapaszkodik élője semmibe. Nagyon menő. Like this? Oh, you're not waving a hammer around, Aaron. Try a gentler touch. And my big sausage fingers don't really do gentle, okay? Bring it back. Trace the line. To your right. Other right. Másik jobbra. I just saw it. It's the one Aloy found up north. Gotcha. They call it a concussion beat party or something. Yeah, now that's music. Aloy! Aaron, you're all better. And you're here. Well, the world only goes on if you can do your thing. We learn fast enough, we help make that happen. You want all the backup you can get, right? We still have much training to do, of course. One does not become hunter in a day. Each seed grows at a pace of its own. Doesn't mean it won't bloom. You should know your Tanakh friend arrived. Katalo. I heard their warriors drink people's blood. I want to sleep with one eye open. I think he's seen enough blood for a lifetime. I showed him to one of the rooms. He seems to appreciate the privacy. Looks like you've got things under control. I should get this to Gaia. Right. We'll keep on training. Catch up as fast as we can. I'm seeing glyphs in my dreams already. Well, while you've been off gallivanting around, I've been working with Gaia to find out more about the land gods. So from where I'm standing, you're in need of some training. Come along. Okay. Oh, and I delivered your message to Talana. She headed for that Oseram camp you two were looking for, to the southwest. The old ones created so many wonderful inventions to help others. To help the planet. Technology really can be an amazing thing. Ja, meg jó fegyver is. Hát ja, igazad van, Erend. Welcome back, Aloy. When Hello, you're ready, Nini. please merge ether with me.
Afterwards, I must discuss an important matter with you. De nem akarom tudni. So, what did you want to discuss? While you were away, I received an unusual transmission on my dedicated Aletheia frequency. Aletheia. That's one of the sub-functions you couldn't detect before. Yes. The transmission occurred so slowly that at first it seemed like an accidental blip of data amongst background static. Once I noticed this irregularity, it took some time to collate the complete message. Coordinates. Where does it lead? To a mountain to the northwest of this facility. A word of caution, Aloy. It is possible this transmission is genuine. It is also possible it is being broadcast by someone or something else. You don't think it's actually Aletheia? I am uncertain. What's SOS? It is an old world code. A distress signal. A desperate plea for help. You said the coordinates lead to a mountain to the northwest. What's there? I have no record of anything of note in that vicinity. Okay, and what about the other number in the message? 237. Any idea what that means? I have queried my available databases, but it does not appear to have any significance. Perhaps its meaning can only be understood at the indicated coordinates. Why would Aletheia send a coded transmission on a frequency only the two of you can communicate on? I believe it was done as a precaution to avoid detection, or at least to create the appearance of the desire to do so. I am also uncertain why Aletheia would expect that I would be able to detect and respond to its distress signal at all. As far as it is aware, I no longer function. Okay, so either Aletheia is in trouble and sent the message hoping you were out there, or someone else is trying to get us to go to these coordinates, pretending to be Aletheia. That is my conclusion as well. Could the Zeniths be sending the transmission? According to the data I reviewed on your focus, the Zeniths recovered the other Gaia root kernel in the Hades Proving Lab. It is feasible they used it to gain access to my internal frequencies. So, maybe they sent it thinking you'd respond and reveal your location. Possibly. However, the transmission is highly irregular. If they intended to provoke me into revealing myself, I would expect the communication to be more routine. Right. So maybe it's not them then. All right. I'll go to the coordinates and check out the source of the transmission. All by yourself? Ha! No way. I included Erend and Varl in this briefing via their focuses. I concur that you should not investigate this alone. What if it's a trap? Of course it could be a trap. But if it really is Aletheia, then it's in trouble, and I need to bring it back. Don't worry. I'll be careful and... We're coming with you. Fine. Go grab your things. We'll wait for you at the west exit, in case you need to upgrade your gear. Ez mi az eszmesz? Gaia? What is this? It is a control console for a drone-based imaging system connected to this dome. I will transmit the relevant data to your focus. Huh. So this
Cyclops is a network of drones to monitor the deteriorating biosphere conditions. I guess it was meant to display on the dome, but the drones aren't connected anymore. I think I can reconnect some of them already. And it seems like there are more out there. Ja, felmérő drón világ modulok. There we go. More data for the dome. Kiválasztás kilépés. Data missing. Ja, jó. Szia, Csongoszopusz! Error. Drone feed disconnected. Ez itt vagy, ja, megvan. Hát? Excellent choice. Szia, jó hosszúnak tűnik az játék, pont az jó benne. Fantasztikus választás. És ez itt, az nincs. Csak az látszik, hogy azok az egyben akkora. Jó. Az maradhat, szép. Mit akarsz még mondani? Szia. That was sneaky of you, patching in Varl and Aaron to our conversation. I am pleased you accepted their help. Is there something you wish to discuss before you depart? Nem tudom, volt egy felkiáltója a fejed felett. Hogy állunk szarul? How's Katalo doing? I detect that the loss of his arm still deeply pains him, though he has not voiced his thoughts. I may be able to assist in his recovery, should he be interested. Really? I'm sure he will be. Meg mindig maradt ott How are felkiáltója. things around here? Zoe has been studying the morphology of her land gods in an effort to understand their sickness. Without the abilities of Hephaestus, I am unfortunately unable to correct their programming. However, Zoe and I are hopeful we will find an alternative way to heal them. Well, keep at it. Varl and Zoe seem to like spending time together. Indeed. While studying Old World data, Zoe discovered references to a dietary lifestyle known as vegetarianism. She appreciated the similarities with Utaru practices and encouraged Varl to try out this lifestyle. And how did that go? I believe they have agreed to disagree. Aha, nagyon jó. How's Aaron handling things? He is becoming increasingly accustomed to use of the focus after an initial incident. What did he do? He unfortunately crushed his first focus as he attempted to affix it to his temple. Amongst a number of Oseram curses, I believe he also blamed the focus for being dainty. He has given repeated assurances that it will not happen again. Well, good thing we have a lot of extras, I guess. So the Hades Proving Lab, where I found the Gaia kernel. It used to be a Pharaoh research facility? Yes. Prior to appropriation by Zero Dawn, the facility was used to engineer and test advanced computer viruses. It appears to have been one of many research initiatives by Pharaoh Automated Solutions. I guess it wasn't enough to build automated killing machines. He wanted viruses to infect them with, too. So, Project Zero Dawn. The greatest minds in the world, all working to build the terraforming system while the Pharaoh Plague devoured the planet. What was it like? Personnel worked in rotations, at all hours of the day. Resources and technology were secured from across the world. Within a month of the project's conception,
I was launched and began my education. Elizabeth encouraged me to spend time with the rest of the Zero Dawn staff. She said it was important to experience many personalities and perspectives to aid in my emotional development. What were they like? Scared, hopeful, determined. They were hurtling toward technological achievements on a scale never before attempted. I owe everything to their dedication. Gaia? What was Elizabeth like? Her presence is interwoven with my memories. The moment I came online, she was there. We exchanged greetings, names, then set to our task. It was the first of many conversations. I enjoyed being in her company, listening to her stories. She was my creator, my guide. Your friend? Yes. When I reviewed the data on your focus, I was saddened to learn of her fate, though I am glad she made it home. I deeply wish she did not have to be alone. She was okay with that. She gave all of herself. The only one who could. Thanks, Gaia. So, a while back, before the battle at Meridian, I went into Banuk territory. I discovered another AI there. One not related to Zero Dawn. Cyan. It was created to oversee operations for a volcanic stabilization project, and it spent the last 1,000 years in isolation. I'm guessing you didn't know about it? No. From the data on your focus, it seems that Cyan was cut off from the outside world, an effort by its creators to protect it from the Pharaoh plague. Any chance it could help us now? I have already attempted contact, with no success. Given its Szia, previous Terminátorka. experience with accepting an outside network request, I imagine it is unwilling to do so again. Great. Because last time Hephaestus enslaved it. Cicapuki! Well, that's too bad. I think the two of you would have had a lot to talk about. Meg mindig van valamit? The processor Ether was installed on was part of an ancient war museum. A memorial to something called the Hot Zone Crisis. Do you know anything about it? My knowledge of historical events was unfortunately lost with the Apollo database. However, climate data indicates a peak in regional temperatures in the 2030s. Such conditions would see extreme, prolonged droughts, an increase in dust storms, and a loss of habitable landmass. But they wouldn't have built a museum in the middle of a wasteland. So I guess things got better eventually. Yes. Data suggests that temperatures return to average levels in the clawback era of the 2040s. There was an ancient tank embedded in the bulwark, buried under a bunch of boulders. Any idea how it got there? During the Pharaoh Hello, plague, Drew. the U.S. military resumed the use of human combatants, as automated machinery was unreliable. It is possible the vehicle was part of a pre-automated war fleet. So they fought against the Pharaoh machines in the valley, until the mountain was blasted apart and buried them. Fű, de jó. So this facility, the Regional Control Center, it was meant to oversee the terraforming system? For the local region, yes. Had humans received their education from the Apollo database, they would have then been guided here to assume operation. As that never happened, this place remained vacant. Until Minerva decided to settle here. So I guess this room was meant to keep an eye on conditions outside? Yes. From here, the facility's operators would have been able to observe weather and machine activity
in real time. It may be possible to restore more of this room's functionality should you find and reconnect additional camera feeds. I'll keep a lookout. Jó. You mentioned that the superstorms have subsided. Is that ether at work? Yes. Thanks to Ether's capabilities, weather patterns in the local region should mostly stabilize for the time being. That'll be a relief for the Tenakth. One of their villages is still recovering after a mudslide caused the whole place to flood. I will continue to stabilize the atmosphere for as long as I can. És azt mondtam, hogy ki a következő, akit meg kell szereznem, Demetert vagy Poseidont? Nem tudom. I'll be off. Farewell, for now. Hogy volt küldetések? Fő... Ó, hogy akkor a többi fel van függesztve. Szemetek. Amúgy van 9 képzettség pointom. Közelharci erő. Bang. Aztán bunk. Aha. Rezonátor csapás. Rezonátor tűtődés. És ez a legalja. Energiahullám. Nagyon azt tetszik. Pörgőkaszálás. Eredjen szület, eredj. Energiahullám is jött. Eredj, szünet, eredj. Ez mi? Rezonátor sebzés. Energizálás időtartama. 3-nak a szöge, romboló jöhet. Eredj, szünet, eredj. Ez tetszik. Van egy darab pointom. Ez az elemi dühö, az kéne. A többi kapcsolódó hülyeség is kell hozzá. Vadásznál mi a szituáció? Ez mi? Erőnlét regeneráció. Jó, hol legyen ez? Bang! Tekercsek, szövések. Ezt bele kéne rakni, mert ez nőres azért, hogy gyanútlan vagy gyanakó ellenfeleken. Kötélvetőkre nem szerelhető. Újratöltési sebesség. Közelharci védelem. Ezt bele kéne rakni valamibe. Szeretelővadászi íba. Nap érintette vadászi, mágia vadászi. Nem a szeretelő ebbe. Tekers szerkesztés. Tekers leszerelés. Lopakodási, újratöltési sebesség. Az legyen gyorsabb, mert csak. Lopakodási biládék, sasszemélyak. Akkurátus szasszemély. Haszító szasszemély. Tekercs. Szerintem ennek jó lenne egy ilyen. Ruhák. Amúgy az van rajtunk, csak más a kinézete. Ez mennyire bénja. Szövetek szerkesztése. Szövet leszerelés. És ebbe plazma elleni védelem, az is jó. Közelharci védelem, az is jó. Mit akartam ebbe belerakni? Plazma elleni védelem. Mind a kettő 5%. Nem, az 10.
Még ez is jó. A plazma majd fel tudnam oldani azt a... De legyen ez. Kéne fejlesztenem ezt a rucit. Azt nem tudom, hogy hol van itt a fejlesztő bigyuládém. Jaj, meg oda is be kéne menjek. Oda is kell valami bigyú. Pontosan. Van most más új játék a láthatáron? Hát most nincsen, de így is játszom eléggel. Hát van az Elden Ring, akkor van ez, akkor van a Spider-Man, akkor ott van még a Wulong is, akkor ott van még a Kingdom Come Deliverance, akkor mi a frászkarikát nyomok még? Ja, úgy érted, ja! Egyszer lesz Life is Strange. Nem lesz. Előbb menjünk el oda. Hát most, hogy van-e olyan... Hát nem is tudom. Mert nagyon várnék, de az még szerintem még 100 000 év múlva se lesz a Mass Effectnek az új része. Szóval majd lehet, hogy csak a síromból fogom játszani. Good to know. I'll check it out when I can. Hát arra baromira kíváncsi leszek, hogy az ami lesz. Jó, nem beálltak, akarok most itt tapadom, itt tapadom. Looks like Ez this az... room's changed. Is that your doing, Gaia? Yes. I have repurposed the displays to track the cauldrons you have acquired data from. Ott van Kotalló! A Kotalló bácsi, itt tapadom. Tapadom. Na nézzük már meg, hogy a ruhafejlesztéshez mi az összes bánat kell. Mászórém, a farok seprűje. Van egy olyan érzésem, hogy nagyon nem akarom tudni, hogy mi az a mászórém. Annak is a farka kell. Minden állatnak a farka kell, ez egy perverz játék. Tenák morsol. Ez annyira binge a ruha. Közelharc, meg majd napszárnyakat is kell öldösni. Jaj. Jó, a rizszedő ruha nem érdekel. Elemi karmos gyíktömlő pántja. Jó. Fú, akkor nem lesz fejlesztve még egy ideig. Ezeknél van valami új? Akkurátus sas személy. Jó, akkor fejlesztjük alát. Taglózási sebzés, oké. Zöld csillámtöredék. Zöld csillámcsíkból van egy csomó, töredékből van kevés. Meg az erszényeknél egy csomó állatot meg kell, hogy öljek. Préri kutya, nyúl, pelikántól, keselyűtól, pekarír, sügérbőr, színjátszó rákpáncél, jó, mi az, ami nem kell? Az összes állat ki lesz írtva. Ez a csapdakészítés nem érdekel. Mit csinál itt Kotalló bácsi? Belemászok az arcába, ups. Kicsit belemásztam szó szerint. So, our enemy is immortal. Most of my people don't survive past 30. Itt magyarázol. Na jó, itt meg kéne nézni, hogy mi a fene kell ide. Ekeszarv főidege. Ekeszarv szarva. De az nem lesz teljes az a feltörés. Meg vízilónak a széles pofa agyar, széles pofa főideg. Szóval ideg, szarv, meg agyar. Ó, de jó lesz. Alig várom. Eddig csak ezt tudom feltörni teljesen a szarvast, meg a cicát, meg azt a kis gyíkot. Ez felháborító.
Ekeszarv főideg. Agyar, főideg. Szarv, főideg. Jó. Mit csinálsz, Kotalló bácsi? Aloy, It's good to see you. I'm guessing you've got a lot of questions? I've been told of our enemy and their intentions. Your friends showed me to the vision you keep in this place, Gaia, and gave me this focus. I don't pretend to fully understand everything, but all I really need to know is where to train and when to fight. Welcome to the team, then. Ó. Zenitesek? Now that you know who the enemy is, do you have any questions? I'll admit, I find them hard to grasp. From the heavens. And invulnerable. For now. I will leave the strategy to you. I trust you will point my blade where it will cut the deepest. What are you looking at over there? The others have been helping me decipher the symbols the focus shows me. So, I thought I'd try to understand the weapon you intend to use against the enemy. This Hephaestus, it will be able to make machines? That answer to Gaia? Yes, How many? as many as we need. Such power. Has the world ever seen the like? What do you think of our squad? They seem eager to fight. Though I admit it is strange to see an Utaru in the ranks. Farmers don't make for effective soldiers. She seemed pretty effective when she took out the machines that were guarding this base. Interesting. Perhaps I am mistaken. Jó, koordinákok. You said the Bulwark was your home a long time ago. That you were part of the Sky Clan. Yes. That's all you're gonna tell me? Fine. As you wish. My parents were killed in a clan skirmish, so I was raised by my squad. As I grew older, I came to be known as an accomplished fighter. Tekote took a special interest in me. I fought by his side against the Karja, and led my squad on a dangerous climb into the Daunt. It was I who opened the gates at Barren Light from the east side, allowing the Tenakth to raise it. That must have gotten you some attention. Indeed. I was welcomed home as a hero, and I was content. Then why'd you leave? I became a marshal. Why did you leave the Sky Clan to become a marshal? I was sent to the Kulrut by Tekote. Back then, I would have obeyed his every order. I believed in him, like one would a father. I was too blind to see the fear in his eyes. Fear of a rising young warrior challenging his command of the clan. I returned a hero from the battle at Barren Light. But to him, I was only a threat. Never occurred to him that I had no interest in rising above my station. Why did Tekote think you wouldn't be a threat to him if he sent you to the Kulrut? Tekote knew that if I survived the Kulrut, I'd be forced to forsake the clan to serve the Tenakth as a whole. I'd never be allowed to challenge his command, even if I wanted to. After our victory at Barren Light, Tekote spoke to our people, said it would be selfish to rob Hikaru and the marshals of a warrior like myself. Even though he knew perfectly well, I had no intention of ever leaving. It was exile, guised as an honor. One he knew I couldn't refuse. So I became a marshal, and never looked back. I'm sorry you had to go through that. I am not. Though it pained me at the time, a marshal is what I was destined to be. When we were at the Bulwark, the guard said something about the Wings of the Ten. Hikaru also mentioned it at the Kulrut. Dekka, too. What does it mean? The visions tell us that the Ten flew on great metal machines with wings. And
leapt into battle from the sky. For us, to imitate this feat is the ultimate expression of martial prowess, and it is why the challengers leap into the arena during the Kulrut. Many times I imagined it as a child. The feeling of freedom, and the awe it must have inspired. What did Chief Akaro say when you told him he'd be joining me here? You spilt rebel blood at the Grove, and helped reunite the clans. There was little more to be said. He understood. Well, I'm honored he lent me his best martial. At least for a little while. Indeed. I should go. Feel free to check in on Hikaru and your people. Door's always open here. I will. I overheard that Varl and Erend are to accompany you on a mission. Do you require my assistance? I'd rather have you and Zoe guard the base while we're away. It shall be done. May the Ten walk with you. Ja, ez is megbeszélve. Zo. Így nem lehet veled beszélni? Ja, akkor hova álljak? Mindenkinek bele kell mászni az arcába. Learning is best done together. Have you gone back to Plainsong at all? I thought about it, but I wouldn't know what to tell them. The chorus already thinks me a thorn in the thicket. If they knew what we did to Fa, even if they understood, there'd be little they could grasp about all this. No. For now, I must leave the tribe behind. Did Gaia tell you anything about the Zeniths? She did, though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it does here, it is humbling, to say the least, and heartbreaking, that such life should be bent on destroying ours. What are you up to? Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the Old Ones. She helped me decipher some of the data you've collected, and showed me how to use the focus to help the process. It's not easy, but it's been working so far. That's good to hear. Ja, még van itt valami. I see you've settled in. Gaia did say this place was built for us, so we could regain control of our lands with her terraforming system. Nurture them like the land gods do Plainsong's fields. It does strike me as odd that a place of life should have so much metal. Sounds like you met my friend Talana. Yes, the Karja Huntress. I haven't seen armor like hers since the Red Raids, but Varl tells me that she too suffered at the hands of the Mad Sun King. Yeah, she's one of the good ones. Trust me. You've spoken with Kotallo? A few words. Tenakth don't have much use for us outsiders. You must have made quite the impression for him to offer his fealty. So you've been talking to Gaia? Yes. She was kind enough to take me through some of the history of the Old Ones, including their demise and the heroic actions of her creator, Elizabeth Sobek. I was surprised to see she was you. Past, but reborn? Not that I claim to understand how. Na, Varlal, összefeküdtetek már? Ezt még nem kérdezi meg írói. Any friend of Varl's is a friend of mine. In this case, a very loud friend. Milyen gonosz vagyok. I've been meaning to ask, what's the deal with you and the chorus? De elbesztem, hogy nem kérdeztük. Didn't seem to be on the best of terms. That's what happens when you're the one Utaru who insists on publicly defying them. Twice.
When the Karja invaded the Utaru plains, they did more than just attack our villages. They burned our fields, took our people as slaves, and murdered those who were too weak to make the trip back to Meridian. To be sacrificed in the Sun Ring. I was helping the healers back then, as waves of refugees swarmed into Plainsong. The chorus was divided in how to face the invaders. Some saw sense in raising arms. Others believed the dishes would keep us safe, as they had many times before. And while they bickered, I buried the seeds of the fallen. It couldn't have been easy. Seeing your people suffer while the Karja invaded your lands. I come from a small village near Plainsong. My grandmother used to say there was no seed that wouldn't grow there. I moved to the dishes when I decided to apprentice as a healer. Milyen When the tányérokba? Red Raids began, I thought about going back. But the injured kept pouring into Plainsong, day after day. So I kept putting it off. One day, I woke up to hear a Karja raiding party had ransacked my village during the night. I rushed there with the healers to help the survivors, but there weren't any left. The smell of burning flesh haunts me to this day. I'm sorry, Zoe. I made it a point to appear before the chorus as soon as we returned, to demand that we take a stand against the invaders. I was denied. So I left to fight on my own. You said you set out to fight the Karja alone? I did. But it turned out I wasn't the only one. News of my disagreement with the chorus spread through the plains. Before I knew it, I had more than a dozen Utaru warriors ready to follow me into battle. We knew we couldn't take on the Karja armies head-on, but we also knew the lay of the land better than they did. We ambushed smaller raiding parties, sabotaged their supply lines, and hit their encampments at night. Sounds like you were a force to be reckoned with. Enough that the Tenakth took notice. When the clans began to push the Karja back east, they let us join their ranks. We chased the enemy all the way to Barren Light. You said you were at Barren Light when the Tenakth defeated the Karja? Tenakth marshals climbed the cliffs of the Daunt under cover of night, then attacked from the other side. Before we knew it, the gates were open, and the full force of the clans burst through. What happened next was not something I like to remember. When all the dust and blood settled, I smelled it again. The stench of burnt flesh. Our enemies defeated. What was left of my squad returned to the Utaru Plains. I went back to Plainsong. But even as the harvest passed, it didn't feel like I'd truly returned at all. Is that when you became a grave singer? I thought soothing the suffering of others would somehow appease my own. Then you came along and gave me a choice. I could either sing at people's graves or fight for a chance to keep them alive. I'm glad you chose the latter. So, how does a tribe like the Utaru manage to maintain the peace with warriors like the Tenakth? By holding them off. When our fields bloomed aplenty, the Tenakth looked upon our lands with envy. But Plainsong's dishes provided sanctuary and high ground to keep invaders at bay. In the end, even the Tenakth saw sense in a truce. The Utaru promised to provide the Tenakth with food from our crops every year. In exchange, the Tenakth would relinquish one of their own, a veteran, to train the Utaru in combat. This custom was abandoned a few years after the derangement. But some veterans still remain in the plains. Right, I should probably go. Is it true you're investigating a signal coming from one of Gaia's seedlings? Maybe.
We'll know for sure when we check it out. Be careful. We will. Én vagyok maga a careful. Aloy, Mi? we've gathered some supplies in that chest. Take what you need. Ja, kösz. Amúgy is kivettem volna. Thank you very a cicákat. Na. De itt még van valami kérdőjel, ami megőrít. Mi az? The door's unlocked now. Az jó, akkor nézzük már meg. Door's locked until Gaia can restore access. Akkor még sincs itt van. Ez van nyitva. Looks like someone's rearranged stuff in here. Aloy, I see you found your room. Your companions thought you would appreciate a private space of your own. Jé, de jó. Was thoughtful of them. Ezt csapkodhatom? Ez az. Hát, majdnem. Ja, és akkor itt a kis tartalékkészlet. Nem tudom, hogy kell-e valami. Így. De jó, ez mi ez? Késvizsgálata. Passage that Vashav gave me at the embassy. Ja, I liked him. He seemed like a good man. ja, jó ember volt, csak I think meghalt. he was really looking forward to going home. Ja. When I met Hikaru, I figured he was just another bloodthirsty warlord. Vashav was right. Hikaru wants peace. It won't be easy. But with his new marshals, maybe his vision has a chance. Azért, hogy eltűnt a felkiáltója. Ilyen kis hangulatos lett ez a hely. I've been carrying Elizabeth's pendant with me for months. But since we're gonna stay a while, I think I'll keep it here, where it'll be safe. Elizabeth put all of her faith in Gaia. And Gaia put all of her faith in me. If I can do it all, recover the subfunctions, defeat Zenith, heal the world, I'd like to think Elizabeth would be proud. Jó. Hopp. My old spear. Rust helped me make it. When I finished my training. Feels like so long ago now. When Varl found me after the Hades Proving Lab, I thought I saw Rost. I don't think he'd understand any of this. Or what I have to do. But still. Wish he was here. Jó. Elfogyott a felkiáltójel? Juhi. Akkor mehetünk arra. Szuper. Szóval ez az én szobám. Jó, úgyse fogok ide találni. De ennek van ilyen jele. Aha. Itt vagyok. Vagy mégsem. Nyihé. Jó. Úgy, de mi van beírja, az jó. There she is. You ready to head out? Nem. Let's go. Húzzunk, mert nem lehet addig máskül Look mit at csinálni. us. 3 battle-hardened badasses forging into the unknown. This ought to be good. This distress call had to be up a really steep mountain, huh? Ajajaj. Mi folyik itt? Ó, egy zenites. Vermin. Mi van Verbéina?
Egy ilyen ballista bigyó nyílvessző. Hey, leszették a pajzsát. Ez a fegyver kell. Ups. Jó, mégsem. Well, that takes the keg. Burrow, see if there's anything over there. On it. We'll check out the battlefield. Let's start with that zenith. Well, there are obviously more zeniths than we know about. Can't believe you fought one of them. Almost didn't make it. Loot az nincsen? Felháborító. Whatever the rebels did, it took down our shield. But why was she here? I can access her last communication file, but I'll use my focus to scan the battlefield too. What about that crazy weapon the Zenith had? It looked like she can make it come and go at will. But it's gone now. Yeah. Well, go do your thing. I'll wait here. Jó. Oh, this snow's coming down heavy. Lidérc megvizsgálása. The Spectre had instructions to assist recovery of the asset. I wonder what this asset is. Gorgeous breath. What a mess. Ja. Ezeket nem kell megvizsgálni. Ez se érdekes. Ott egy róka. Holttest. Azok robbantak fel. Akkor azért érdekesek. Nem, az háromszög. An Oseram with a focus. Looks like he was sending data on the weapons somewhere else. Mi az a fegyver? Elszenesedett fegyver megvizsgálása. Szerintem az forró élő, ne tapogasd. I need to know how it worked. But I'll have to check on it once it's cooled off. Öljük meg nyilvesszővel. Azzal nem hűl? Égia. Tényleg melyik hova? Akkurátus jó, ott az akkurátus jó. Várjunk, ott is van valami. Ne, hagyd már azt a tüzes nyilat, te. Bogyó. Looks like the rebels camped here for a while. Are they watching this area? All right. I think I have an idea what happened here. I better get back to Erend. Here I come! Juhu. All right, she who sees the unseen. What did you find out? This was a carefully planned attack. I found camping gear up there. The rebels must have been staking out this place for at least a few days. They were waiting for the Zeniths to show up. All so that they could test that weapon. De honnan tudták, hogy itt fel fognak Zeniths bukkanni? have a personal shield that makes them invulnerable, but somehow the weapon got rid of it. The Oseram that was operating it was sending data on it somewhere else. It was probably just a prototype. I've known tinkers that do that. I'd do a little trial run before breaking out the real thing.
Well, I guess it's still a work in progress, if it blew up. She was searching for something she lost. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the sub-function thing that you said could be here? The Luthia? I'm not sure. Come on, let's go talk to Varl. Lesodászati puskája. Well. Ez nem tetszik, hogy ezt a játék adja. Vajon miért? És nem kéne magammal vinni. De rakom inkább ide a bokorba. Legalább biztos nem találom meg, ha kell. Nagy lelkű cuccos. Még egy doboz. Csak nem lesz itt majd valamiféle harc? Kísérletmenkészlet jöhet. Úgy látom, nincsen több. Jó. És akkor ezt meg itt hagytam. Ez gyanús. Jaj, beszélnünk kell veled, bocs. That's a long way down. Something tunneled straight down into the mountain. Looks recent. Whatever it was, it must have been powerful. That Zenith the rebels killed was looking for something called the asset. I don't know what it is, but my guess is it's somewhere down there. All right, so we head down. Erend, stay here and stand watch. That Zenith isn't the only one of its kind. I don't want to be caught by surprise if the others show up. Contact us by focus if you see anything. Okay. Any trouble shows up, I'll call you. Let's go. És azt olyan magammal vihetem ezt a cuccost? Let's see what I can do with this. Ez minek kell nekünk itt? 5 lövedék. ...500 év alatt lejutok. SOS koordináták. Sós koordináta. There's some kind of old world ruin down here. You said the Zeniths have their own backup of Gaia, right? Yeah, from the proving lab. So maybe they were after Eleuthia. Found its hiding spot, so it sent the distress signal. Maybe. De miért lehet átmenni? Ragd le ezt. Nincs is itt semmi. Akkor de miért mehetek le? Furi. És erre mi van? Loot. Jó kis kulcs meg karóra. Looks
Looks like some kind of data center. I might be able to access the facility systems from that console. Ciggelem ezt a fegyvert. Lőajtó. Mi a fene ez? Ez az a fegyver. Ezt dobd el. Jeladó megvizsgálása. I've never seen a transmitter like this before. Looks like it's self-destructed. Csapdaszakot érzek. This was a Far Zenith research lab. It looks like a lot of data was beamcast from here recently. From that device nearby. So Eluthia's gone? If it was ever here, then probably. But then why were the Zeniths still searching for the asset? Let's keep looking around. Akkor is viszem ezt Now magammal. this'll do some damage. So, exploring another Far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. Még. Or anything you can blow up. Az mondjuk szomorú. Robbanthatnékom van. Mondjuk mikor nincs robbanthatnékom. A franc ez a hely. Erre is el lehet menni. Mi a fene? Ja, úgyis arra kell menni. Innen jöttünk, arra megyünk. Itt valamiért föl lehet menni. Kutasd át a létesítményt a célpontért. Mi a fene? Loot. All this stuff. Wonder what they were doing here. Nem tudom. Well, knowing Far Zenith, probably discovering amazing things. For their own benefit. Yeah, Ja, that valószínű. sounds about right. Csoda ruhák. Ectogenic chambers. Like the ones I saw inside a Zero Dawn cradle facility. What were they This for? keeps on going. Remember when I told you I was made, not born? This is how. A machine that makes a person. That's incredible. Yeah. Itt egy zárt ajtó. Ó, itt van egy valami. Beeltetés, szöveges adatpontok, küldetések, szöveges levél, feladó Daniel McGill, adatsérülés minimális. Feladó Daniel McGill. Címzet Claire Nguyen. Beeltetés 2065. január 18. Claire. Bárott lettél volna velem, amikor a Zero Dawn-nal beszéltem. Akárki hozta és összehozta az üzletet velük, zseniális. Valami régi technológiánkért, amit csak a polcon fogja a port, az emberiség teljes tudását megkapjuk, alkalmi vétel. És az a fickó, aki az Eluthia funkcióért felelős, Patrick Brohart Klein. Aha, pont, vesző, felkiáltója. Szinte látni lehetett a szikrákat a szemében, ahogy tisztázó kérdésekkel bombázott az ektogén kamra kialakításával kapcsolatban. Mint ha nyalókát kínálgattunk volna a játszótéren. Mindegy is. A lényeg, hogy további anyagokat kérnek a tápanyag bevitelről. A vezetőség már rámondta az áment, szóval küldj át mindent, amink van. Ez a Brohart Klein valószínűleg levizeli majd a bokáját örömében. Dan. Oké. Jó. Folyj. Egy zárva van.
A zármechanizmus épségben van. Nagyon nem tetszik ez a nagy terep itt. Gyanús. És itt csilingel valami. Biztos itt van valami zöld csillám. Valahol. Vagy csak a zene szórakozik velem. Ja, azt elolvastam. Ősi készletláda. Ősi készletláda. Ősi készletláda, aha. Nagyon nem tetszik ez a hely. Juhé! Menjünk. This place is huge. Some kind of storage room, maybe. Maybe the asset is in here somewhere. Biztos nem lesz harc. Somehow the Zenith couldn't find it. Let's look around. So, Kicsit sem gyanús. how is Erend taking all of this? Really? Well, Gaia, it's a lot. But when I caught up to him in the dawn, he said he needed our help. He dropped everything and turned around. Well, he's loyal. That's for sure. Le vagy maradva várló, mint a borra való. Juhi! Arra is volt még. Ott is a juhi. Ugye lesz itt olyan harc szerintem, mint a húzat. Főleg, hogy ennyi cuccot adnak. Hát akkor menjünk arra. Biztos nem támad meg minket semmi. A control console. To access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? Well, let's find out. Mi van erre? Minek lehet ide bejönni? Nem akarom azt megvizsgálni. Csoda szerkentyű, bizgentyű ez. Csilingel itt. Ez zene szórakázik, esküszöm. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 236? Wasn't there a number in the distress signal? You're right. I should check the log. Nem valami 237 volt, vagy valami ilyesmi? Igen, van a felkiáltó jelekből, tűnjetek el. Na. Pi. Na. Pitty. Ez jó pár állattal találkoztunk már. Jó kis kóbra. Rengő agyar. Ennyi cucc van itt. És annyit nem találtam meg. Fekete dobozok ismeretlen. Még van egy csomó ismeretlen dolog. Felmérő drónból meg csak egy van.
Meg fekete dobozból is csak egyet találtam. Hol van még ott felkiáltója? Ott. Tessék ígyni. Gépkatalógus, adatpontok, statisztikák, oktatóanyagok. Jó, mit tudom én. 236 containers in storage. Please enter the container. 237-es volt? Aloy 2.0-ás változat. Aloy. It's you. Skin's like ice. Must have cut this from her head. But why? Hello, Elizabeth. Apologies, I don't know what else to call you. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsiness. They are ruthless, and they have Eleuthia, Artemis, and Apollo now. But at least they don't have the Gaia kernel to merge them with. You must succeed, or this was all for nothing. Good luck. And goodbye. So she's still alive. We need to get her back to... Oh shit, they can fly? Aloy! Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Erend? Two of those spectral things just fell out of the sky. One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. We're coming up. Stay in cover until I get there. You got it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. I'll protect her. I should prepare before the Spectre gets here. I can't let it get through to Varl on the clone. Jó. Mondjuk azt legyőzzük. Süt-süt. Elsőre. Készülj a csatára, összeszedtem mindent. Here it comes! Ejjjjjjjjj. Jó lesz ez. Úgyhogy szerettétek is szedjem. Savat. Szia lesz! Jézus úristen! Ez prüntjög! Nézd, milyen aranyos, meg lehet simogatni! Egyél savat a szemét! Nesze! Amúgy mi a fel ennek a gyenge pontja? Ez lő! Hamar elmegy a kis szemét, nesze! Béna, tanulj meg eltalálni! Csak ott szemmel jobban lövök! Ne, mész innen! Shit! Mi a jó Isten lehet csinálni ezt a állat? Az robban is nagyon jó. Hagyod abba.
Az mi az az zéje? Azt kéne lelőnöm róla, ugye? Imádja a savat. Kicsit OP-nak tűnik, de hogy is? Ez ahhoz képest nem vészes a mamuthoz képest, ez lópikula meg a macihoz képest. A maci az durvább volt. Meg a dupla krokodilus. Ez lópikula. Szélesen hozom, azt meghal le. Ha bevinni innen a farkát valamerre. Ezt nem eszed meg? Jó. El kéne lőni ezt a béna fegyverét, ha azt le lehet. Jobb fegyverrel kéne rálőni. Azért hogy eszi a sav, tök jó. Vagy csinálj még úgy. Teli be. De nem menekülj már, te gyáva féreg. Látlak. Csak mondom. No. Edd a savat, te nyomi. Nézzük meg, ez mit csinál vele ez a fegyver. Hahaha, imádja. Csak nehéz vele eltalálni, mert... lassú egy kicsit a fegyver. 370-es sebzés. Vidd innen a farkincáidat, vagy mik azok. Na jó, savazzuk meg egy kicsit, mert azt szereti. Haha, béna. Lehet még egyet belevinni, de jó. Ugye meghal. Egyed a savat, haver. Na mi van, nem bírod? És meg is halt. Egy megvan. Még lesz egy kint is. Persze, sima liba volt. Yeah, I'm heading up top. Stay down here with the clone for now. Got it. I'll follow once the coast is clear. Tehát az hamar kinyúlt. Nagyon nem bírja a savat. Ezt töltsük már fel, hogy... Gotta get back up top and deal with that other specter. Nélud. I just hope Aaron stays in cover. Ugorj le. Ősi vasgyűrű, gyűrűs vas, gyűrűs rúd. És ezt feleslegesen hoztam le ide, mi? Vagy van itt egy lift? Ezt viszem magammal. Hát csak 164 lépés. Mondjuk az a baj, csak 5-öt lő. Kell, hogy ezzel nem tudok futni. Tartsd a vonat. Hang tight, I'm almost there. Just hurry. Jó, mindjárt. Parancsnapló. Területségek elérve, adatátvitele inicializálva, eljárás megszakítva, fúziós reaktor, készenléti üzemmódban, letöltés, inicializálva, sugárzás, inicializálva, cél kitakarva. Mi a tosz? És az ott mi?
Ja, de azt már néztem. Ezt akkor is magammal viszem. Megkirándultattam a fegyvert. Menj ki a létesítményből. Jó. Körutazás. Remélem nem vagyok itt semmi értékeset. Na, mindjárt kint vagyunk. $500 év kérdése. Nem fog tudni felmenni, az jó lesz. Ez az élői. Úgy. Ez az ügyes vagy. Fölmész? Ja. Meg lesz ez. Na, mindjárt ott vagyunk. Látjuk a fényt az alagút végén. Ez az. Kijutsz? Sejtettem, hogy felesleges ide lehozni a fegyvert, de azért lehoztam. Akkor is kimászol. Print. Persze, ja. Szia, Dundibab. I'm here. I could use it against the Spectre. Stay put. I'll see what I can do. De nem már. Spectre's not budging from that spot. I might be able to sneak up on it if I stay out of its line of fire. De nem, én ezzel akarok ráelőni. De nem lehet így rálőni, nem már. Ez csalás. Korag le. Lopodzon a hóhér. Jó, az így. Ott a fény. Ilyen vagyok még jöhet. Tökre lopódzok. Nem is lehet. Béna. Shields down. It's on the move. Mozgásban van, nem mondod? Gyűjtök egy kis ilyet is. Na most szerezhetem vissza azt a fegyveremet, rálőhetek végre? Na. Sejtettem, hogy ez lesz. Jó, inkább nyomjuk rá a savat. Gyere, te nyomi. Tesódat nem megöltem odalent. Ez mi volt? Jó volt az a fényes bánat. Menj, engedj már el. Hogy vagy ma, Kátya? Én jól vagyok. Veled mi a stájsz? Ne printjörögj a fegyvereddel, mert megsavazlak. Savazolj meg, légy szükösz. Mi a jóisten ez a támadása? Nem fáj? Vagyol? Az jó. Ekkora egy csápos állat vagy, takarodj innen. Na, hagyja békén egy kicsit békába, létszik. Erre mindjárt kapsz még savat, nyugi van. Nyugi. Szerintem jön. Ez mi ez a támadás? A tök menő. Wow. Ja, ez még robban is. Wow. Menő. Na már. Kísérj, az nincs is ahol. Rak le egy ilyet. Hey, watch this.
Idiot meets hammer. Áj, lőszer, gyerünk. Rakjuk rá a savat. Szereti? Jó, azt szereti. Vedd innen a farkincádat, te állat. Kicsit elterült szegény. Meg kéne szúrni. Menj már oda. Kritikus sebzés. Még egyszer lehet. Ez az. Jó, megint egy kis savazás. És sélolj. Menjen. Shit. Tarkarongy. Oké, jöhetek is ilyen, ezt szereti. 367. Hey, gyere vissza. Ennyi. Ott az a fegyver. Easy. Jaja. Sima liba. A maci durvább volt, mint ez. Még azt hiszem magasabb szintű is volt. A maci. Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Jó, vigyed, Varl. Yeah. Well, what are we waiting for? Nekem kell a loot. You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. Maci sajt. Ja, volt egy jeges maci gép. Ez a kicsit durva volt a harc. Figure out how that thing works. Maybe the Zenith won't be so invincible after all. Lábnyomok, lábnyomok, lábnyomok. Hol a lootom amúgy? Mi ebből nem ad? Hogy prüntjög. Azért. Ott egy valami állat. Bocs, ide kell fejlesztéshez. Például kutya írha. Hogy mászkálnak. Ja, mi ezek nyomok? Ez fájó nyomok, aha. Ezt visszaszedem. Mondom, visszaszedem. Ez ott miért világít még? Ugye ennek semmi értelme, ezt lődözöm. De ez miért? Fura. Leválasztható. Akkor mégis van értelme ezt lődözni. A franc. Jé. Ja, nem baj, élőj. Jé.
WTF? Felvettél 5 nehéz fegyvert, elnyert trófeja. Mi a tosz ez? Jé. Wow. Kicsit jó. De így szakaszosan lő. Jé, mi van? Ez tök jó. És még itt van egy. Jó, az ott nem érdekes. Ja, ezen is van egy ilyen valami muti? Ez milyen frász, Karika? Romboló ágyú. Mi ez a sima? Ja. Ez a legjobb. Ez a cicám volt. Mi van? Kipróbáltam. Érdekes, hogy terjed ez a bigyó. Ezek de bele van bugolva, jó? Akkor nem szedem fel. Ugye most megnézhetem jobban, aha. No. Hát akkor nem nézzük meg. Így. Van benne valami bigyuládék. I need to get the weapon fragment to Gaia to analyze. Ja, hogy egybe visszateleportálok. Maybe we'll have a way to defeat the Zeniths. I should check on the clone too. Varl, where's our guest? Beszélj vele és klónnal. We're in the maintenance corridor klón. below the control room. Okay. Jó. Seen one of my machine strike pieces around? Ó, veletek mi a frász, Karikát kell beszélni? Pásztok. Load. De itt mindig van. Király. Holograms. Gaia, I thought you said the data here was lost. I was able to repurpose the equipment to store the data you have acquired in your travels. It's a shuttle. Like the one I blew up at Far Zenith's launch facility. Varl seemed pretty interested in space travel. I guess he wanted a keepsake. Mit csinálsz, Erend? Istenem, ráditek is már megint beszélgetni kell. Cső. Aloy, you're back. Dehogy is. Yeah, I'm just checking up on how everyone's doing. You mean after meeting someone who looks exactly like you, but isn't you, down in the basement? Guess this must be even stranger for you than it is for us, huh? A little. Varl said she may be able to help us in our mission, though. Maybe. What else have you been up to? I've been studying Gaia's seedlings, the subfunctions. I wanted to understand why one of them would do what they did to Fa. Imagine my surprise when I looked into this Hephaestus and found out it helped create all machines, our land gods included. In a way, the Utaru owe Hephaestus our whole way of life, as well as our current troubles. That's why we have to make Gaia whole again. No, Istenem, meg mi Learn van? anything interesting lately? There's been much to read up on now that Ether has been reunited with Gaia. It's hard to imagine that machines like Stormbirds once helped heal the skies. I used to be terrified of them as a child. Thunder still brings chills to my skin. But everything Gaia creates has a purpose, no?
Yeah. And if we can get Hephaestus back, she can get those Stormbirds in line. You said you met Beta? Varl mentioned she was hurt. I thought I'd offer her an extract to soothe the pain. That was kind of you. I just hope she doesn't plan on staying burrowed down there like that. She looks like she's barely seen the light of day as it is. I need to get going. May the land bloom in your steps. Na, te meg volt-e jöhet erend? Errand? You okay? Huh? Oh, yeah. I mean, why wouldn't I be? Because there's two of me now. Right, there's two of you now. At least you seem to be handling it okay. I wouldn't say that exactly, but I'm trying. I see Varl gave you a focus. Well, it doesn't look as fashionable on me, but by the Forge, the things I've been able to see. Granted, a lot of them are bad, you know, the old world ending and such. I'm still trying to wrap my head around most of it, but I never really understood how you were ever able to find my sister back in the Sundom. And now I do, sort of. It makes me feel like I could be useful, you know? It takes some time, but yeah. What you reading next? I saw Gaia added something to the archives about metal rods being used to harness lightning during storms. Guy reminded me of a cousin of mine. Thought he could trap lightning if he covered himself in Stormbird plates. Went up the tallest mountain in the claim to prove it. It ended like a lot of Oseram things do. With a spark and a boom. What are you working on with your focus? I'm still figuring out how to read stuff on this thing. Those two lovebirds over there have been giving me a hand. But to be honest, all the little symbols, they give me a headache. But I'll get up to speed, I promise. I guess you know what we're up against by now. Yeah, I'm not gonna lie. When Varl first told me those bastards come from the stars, I thought he'd eaten too many of those medicinal berries. Yeah, but I've gotten used to seeing impossible things. Thanks to you. I just wish they weren't always trying to kill us. Yeah, you and me both. How are you settling in? Yeah, Varl's been helping me get the lay of the land, when he's not getting all tongue-tied. I don't know who makes him more nervous, that Gaia lady or our new Utaru friend. What about the Vanguard? Aren't you supposed to be back east, ordering them around? I sent some of them back to Meridian with a message. I doubt Avad will mind me sticking around to help the savior of Meridian. So, you've met our new Tanakh friend. He's, quiet. I thought his people were supposed to be bloodthirsty maniacs. You shouldn't believe everything you hear. Yeah. Well, I guess if you trust him, so do I. Did you speak with Beta at all? She didn't really wake up till we brought her here. And when she did, I thought it'd be better if Zoe and Varl took care of her. No use crowding someone when they're in a state. Az biztos. So Talana came by the base? Yeah, more like rushed through. I was hoping she'd stay for a drink at least. Only Carja I've ever met who's any fun. But it seemed like she had more pressing matters to attend to. Jó, pá. I have to get going. Don't go causing too much trouble. Ó, dehogy. Na, többiekkel mi a stájsz? Meg még az egyes. Beszélj vele és a klónnal. Beszélj Gaiával, jó? Akkor jönnek ők. De hol van Kotalló? Te ezt töltsd már fel. Ó, csak kettő volt a... Velünk hol a padom? Arra. Kivel beszélsz? Ja? Azt nézem én is. Csak úgy szó nélkül lelépett? Ez parancsszegés.
Nem akarok munkapadot használni. Hol van az a kis izém? Mert nem ez volt a szobám, jó. Itt lenne egy láda. Ez valami társalgó? Looks like someone's made this space their own. I see you found Varl and Zoe's room, Aloy. I believe they wanted private accommodations. Akkor jó, hogy itt turkálok a magánéletükben. Közös egy, meg minden. That looks like one of the Utaru's land gods. Like the one we killed in the sacred cave. I'm not sure I'll ever fully understand, but seeing something that represents life and prosperity turned into a weapon, it couldn't have been easy for Zoe. És betörtem a magánéletünkbe. Na, ennek ez nem jó. Tudtam, hogy nem talál meg a szobámat. The door's unlocked now. Akkor menjünk be, bármi is az. Looks like Arendt and Catalo moved their stuff in. Nem egy lakik Erend és Kotalló. Egy felkiáltója. Ez biztos Erend része, mert itt van ilyen sörös hordópalack. Egyértelmű Erendi. Aztán kinyomozok én itt mindent. Akkor ez Kotallóé? Ja. Itt mi van? De hogy bezárt egy ilyen kis rongyal? Simán átugrom. Ennyi. De hallod, ennek milyen ágya van? Mi ez a kiálló fadarab? Hogy fér el ezen az ágyon az ember el? Kicsit kicsi ez az ágy. Fori. Vagy mégis az lenne Erendé? Ez nem, az egész terület az Erendé lenne. Fori. És ez itt mi ez? Kolbászok lógnak? A kurka? Ki ez a felkiáltója? Gaia? Itt van Kotalló. What was this room for? This was intended to be a recreational room for control center operatives. I have repurposed the displays to track Regal's activity in the region. A useful war map. Kezdesz zavarba jönni, nem is értem miért. Ez jó kis hely, Kotalló. Te mit csináltál még itt? Hogy be van itt rendezve. Ja. Miket csináltál te itt, tembőr? És ezt itt miért lehet kinyitni, ez tök furi? Na jó, ez egyre furább. Hello. I'm not interrupting. No, but I must ask. The woman Varl and Aaron brought in, she's related to you. A rokonom? It's hard De to hogy? explain. She's more of a copy. Good. If she's anything like you, we've just gained reinforcements. Maybe. You said you were training with the Focus? That's right. I've been watching holograms of your first fight with the Zenith Spectres. They are faster and more agile than any machines I've faced before. How many do the Zeniths have? I'm not sure. Probably a lot. I would not wish to face them en masse. I'm with you there. Hát én sem. Voltam már korábban is, csak iszonyatú vacsi készítés közben vagyok. Mi lesz a kaja? Getting Ether out of the grove made for quite a spectacle. One that showed the entire tribe that Hikaro's mission for peace is the correct path, for it is now blessed by the Ten themselves. Ja, azt már beszéltük. Akkor miért maradt itt? Miért felkiáltójeles?
Mi van? Valami kimaradt itt. Jó, akkor nézzük az When we elejét, were at the mindegy. bulwark, the guard said something about a Igen, car ezt már accident. What beszéltük, does it igen. mean? The visions tell us that the 10 flew on ground. Igen, igen, For igen, us, and igen, it is why igen. that many times the feeling of De akkor miért maradt ott Why felkiáltó Dakota? jeles? Dakota, I'd never be after our said it would be, even though he knew it was X. So I became. I'm sorry. I'm. Igen, igen, igen. De ez még, akkor miért What did felkiáltó Chief jelezi? Akaro say when you... You spilled. There was. Igen, bla bla, az már Indeed. volt. Hát akkor nem tudom. Most be nem fél, akkor hülyén mutatta a játék, I jó? heard my friend Talana came by the base. Did you get a chance to meet her? Briefly. A bold woman going into Tanakh territory with that Karja armor of hers. She'll be lucky if my people don't shoot her on sight. She'll be careful. She's just looking for someone who might need her help. Whoever it is, they better be worth dying for. Na micsoda, barbecue csirke, cici csíkok, meg még kitalálom, mi legyen mellé, illetve vettem ilyen pepperoni paprika. Jól Have hangzik. you had a chance to speak with Varl? Briefly. He fought well against Regalla's troops at Barren Light. Are all Nora as skilled as the two of you? I'm not exactly one of them. But anyway, the Nora can hold their own. Az cheap. They managed to push the Karja from their lands. I thought my tribe was the only one to have done that. Impressive. Jó, hát akkor menni kell, ja. I need to go. On your way then. Első csak azt nem nagyon bírom az ilyen közepes, aha. És a bírom a nagyon cheap az étel. És megnézzük, mi a toszmosz van erre. Már ezt itt kinyitottam. Elmegyek a pokoly legmélyebb bugyraiba. Mi a tosz ez a hely? What for? Loottal. De jó. Mi a fene van itt? Kártyának már folyik. Ki az a kártya? Egy kis cizella. Hangfelvétel, adatsérülés minimális. Ethan Reed. Váltás privát naplóra. Oké, szóval 9. számú regionális vezérlőközpont. A létesítmény tervei kezdenek összeállni. Ha Gaia végül megépíti, mindene meg lesz, amire szüksége van. Ha személyisége nem. Csak személyisége nem. Tehát bele fogom csempészni a saját dolgomat. Pár kis cikornyát. Kezdve ezzel a kis eldugott rejtek helyjel. August imádta volna. Szerette a titkos járatokat, mint amilyenek a régi angol kastélyokban vannak, de én valami hatalmasabbat tervezek, egy lázadó műremeket, ha úgy tetszik. Switch to a private log? Okay, so Regional Control Center 9. Design of the facilities coming along. When Gaia finally builds it, it'll have everything it needs. Except personality. So, I'm going to sneak in my own mark. Megártott neki a A kolbász. couple of flourishes. Starting with this little tucked away hideout. August would have gotten a kick out of it. He loved hidden passages, like the kind in old English castles. But I've got something bigger planned. My piece de resistance, if you will. Ethan Reed. Fura egy hely ez. Ezt ki kéne húzzam? Hát ja. Akkor is kihúzlak. Azt mondja, ilyen közelről nem jó. Enyém doboz. Ez az. Na, az tök jó. És ennyi a hely? Hát jó. Érdekes. Ezt olvastam az előbb. Tök jó. Misztikus ossosság. Interesting. Érdekes mi?
válaszunk az arcába, ez az. Tökre el van. Na szóval az egyes pont felé mentem el. Aloy! Glad you made it back okay. She panicked after waking up and stumbled down here. I thought it best to wait for you. I'll talk to her. Hello? It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. I don't understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Is there anything that can help? Do you have a focus to spare? It's primitive, but I can make it work. Yeah. Booting up. So, Aloy, I suppose you want information. About you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? But let's start at the beginning. I'm guessing they faked the destruction of their ship 1,000 years ago? That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so the descendants of Far Zenith escaped a dying planet, and now they want to claim Earth for themselves? Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? How can they still be alive? They don't even look... What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments, and technological implants. And you? Does that mean that you're... I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface, all so that I could serve my function. Access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. You said you were born on the way to Earth. In an artificial womb, I'm guessing? The Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship. An updated version of the one you found me in. They must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Faro purged it. The Zeniths have a copy. So it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge, just out of reach, must have been frustrating. Hát jó. How did you escape the Zeniths? Before the Hades Proving Lab, I never thought I'd get away from them. Even if I were to run. I'd never survive on my own in the wilds. But then I saw you.
and I thought that maybe you could help me. So when the Zeniths pinpointed Eluthia's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. You said you saw an opportunity to escape when you went to capture Eluthia. What did you do, exactly? Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, only one of the Zeniths would go with me. The one the rebels killed, outside the facility. Baina's dead? How did they bypass her shield? I'm looking into it. But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eluthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eluthia faster if I had it with me, and they believed me. Well done. So we're dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth. What else do you know about them? They were some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end, they always do what he says. Eric. He's the one I fought back in the Hades Proving Lab. He enjoys hurting people. Yeah, I know. Ja, egy beteg állat. You mentioned the Zenith set up a base here on Earth. Where is it? Off the coast, I think. Whenever I had to go on missions, I was transported inside of a Spectre drone. I couldn't see anything outside. But I did overhear the Zeniths talking about it once. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine lures. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities, so they can shuttle back and forth to their ship in orbit. Plus infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Are there more Zeniths than the ones you met? I'm not sure. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space, other survivors of the colony. You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated that it was an extrasolar object or a cataclysmic seismic event. Or maybe even an abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. The Zeniths never told you any details. They said the only thing that mattered was that they survived. First Earth, 1,000 years ago, and then Sirius. Guess they survived old age, too. So the Zeniths want to exterminate life on Earth. That's what Gaia and I concluded, too. But why? Why kill everyone just to take over? When they took me on missions with them, I saw how they butchered the tribal people we encountered. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Mass extinction for their own comfort? Who thinks like that? Well, without their Gaia kernel, they'll have a hard time doing that. The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Trained you. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia. That they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. Reboot Earth for their own benefit. So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia suddenly self-destructed after operating efficiently for centuries. Gaia would have only undertaken such a desperate course of action if it had detected a threat to life on Earth that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her. Yeah, well, surprise.
Ja. Bélát. Milyen Bélát? All right, I think that's enough for now. Do you want to come upstairs, or So how long? Mi You van? know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? how did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Guy is powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Guy is still figuring out how to capture it. It's not confined to a single location. Of course not. You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now. Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Guy is using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Most kéne megpofozni Bétát. Calm down. You're here now, right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given your state of progress, expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science, physics, biology, chemistry. Okay. Well, see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. How'd it go? Her injury's not that bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual. I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. I should get the weapon fragment to Gaia. Ja, fegyvertöredék? Oh, Istenem, soha nem jutunk innen. Ah! Na jó, megyünk túl rajta. Ó, ma megint a felkiáltóják. Én kinyírom őket. Nincs felkiáltójel? Nincs van. Gyere, Val, legyünk túl. Belém kötött a bárszék. Hey, you and Erend okay? Nothing some rest can't take care of. Are you okay? This beta thing. It's a lot. Even Mikor gyereknek úgy lenyírnám azt a béna haját, olyan hülyén el. Step at a time. Fair enough. If you need anything, just let me know. Na jó. Training with Zoe, huh? Gyakorolnak Zoe-val, ja, persze. Mostly. Look, she reads glyphs faster than I can already. I'd be a fool to refuse her help. Of course. You guys reading something over there? We just finished going through all the logs you collected back in Nora territory, and All Mother Mountain. It's hard to imagine that my ancestors were trapped inside, without the knowledge from Apollo to guide them. Thanks to Ted Faro. Yeah. I wonder how it must have felt when they were finally free. The world must have seemed so beautiful. Not to mention terrifying. They weren't much more than kids. And they became an entire tribe. It's good to see you and Zoe enjoying yourselves. We're learning a lot. I've actually been looking through the data to find ideas for a gift, and to thank her for helping me study the glyphs. Something from the old world that she's never seen before. Instead, I found out they gave each other stuffed animals. If you ask me, stuffing a dead animal with anything, really, doesn't sound like a good time for anybody. Maybe Gaia can help you find something else. Looks like I was wrong about the Zeniths. Their ship didn't explode on its way to Sirius like everyone thought. And we saw how they lied about creating a better future at their launch facility. Guess they lied about what happened to their ship, too. But still, the tribe settling amongst the stars. I couldn't put a single dent in their shields, Varl. That one Zenith almost killed me. That didn't stop you from resurrecting Gaia. Won't stop us from using Hephaestus against them. Let's hope that's enough. How's everyone dealing with Beta? I tried explaining what a clone is to Erend. He was totally lost.
Then Zoe said something about 2 trees coming from 1 seed. That seemed to help a bit. I'm guessing you've spoken with Cthulhu? I wanted to pay my respects for those who fell when we were ambushed at the embassy. Told him I'd never seen anyone throw themselves at a machine like he did. He said a warrior shouldn't be praised for fulfilling their duty. For a second I thought I was talking to my mother. Never thought a Tanakh and a Nora war chief could have so much in common. I'm guessing Talana didn't stay for long? You got that right. Makes you wonder what this Amadis guy did to grab her attention. Whatever it was, she didn't tell me. Must be quite a story. I guess she'll tell us when she's ready. Ó, meg mindig van. How's everyone handling their focus? And we all have our difficult moments. Erend definitely curses the most. But I'm hoping Oseram's stubbornness prevails. How's everyone doing? Just taking it all in. No one snapped their bowstrings yet. I see everyone settling in. Zoe's planning on bringing all kinds of plants in here. Says a home should always spring with life anew. I asked Erend to help find some. I think he'd rather stick his head into a snap maw. Still, it's not a bad idea. Should liven up the place. Ó, végre elfogyott. Pá. I should get back to the wilds. I'll keep an eye on Beta. Make sure she's comfortable. Okay. Hál' Isten. Menne már robbantani, meg vadászni, de hát ez a sztori dolognak. Ja. Szívesen lődöznék, meg mindent csinálnék. Van ez egyik küld, ami nagyon érdekelne, mert arra mennék rája. De le kell tudni ezekkel a beszélgetést. Ugye nincs több felkiáltó jel, ugye? Mi van? Kell megyek gajjázni. Oda kell adni neki ezt a fegyverdarabigyót. Welcome back. Ciao. Aloy, I see we have a new guest. Jó. So Egy now másodot. we know the origin of the transmission. Yeah. I also recovered this. The weapon it was part of somehow stripped Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, maybe we'll gain the upper hand on the Zenith. A moment, I will scan it. Egy bogyó. Golflabda. Complete. By combining the results with data from your focus, I can infer that the weapon was highly advanced, comparable to Zenith technology, but not how it worked. Did the explosion corrupt the data? It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. Based on your data on him, that is my conclusion as well. And he's not gonna cooperate with us. Well, it was worth a shot. But that's not all. The Zenith's got Aletheia, along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. The 2 remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. One problem at a time. Well, I guess I better get back out there. I wish you luck on your search. Right. Thanks, Gaia. So I guess we won't be making use of Visszahoztad Bétát, elnyert trófea. And now there is another clone of Elizabeth here with us. But I can't let it distract me. I still have 2 more sub-functions to get. És akkor a homoktenger Poseidon kell megszerezni következőre? Végre kimehetek innen. Múlt magvai. Az melyik volt?
Ja, ez ugyanaz. Ez a Demeter. Vért a vérért. Meg bizalmas. Talana meg a Deka néni. Meg a győzelemnek az íze. Na, azt meg csak 32 szinttől lehet. Nye. Ja, meg valami legendás tenákmester. Ez 32 szintű. Szóval győzelem izét meg kéne csinálni. Na, ki akarok jutni innen végre? Mit csinál? It makes you want to punch something. More like someone. You're the one that helped me find it. People make mistakes. Ja, Istenem, neked milyen felkiáltó jeled van? Istenem, mi van? There's something I'd like to discuss. It's about the land gods. If you have time, that is. Nincs. Jó, You mondjad. said you wanted to talk about the land gods? I think there's a way to heal them so that they'll once again provide Plainsong with grain. Gaia gave me a set of instructions. She called it a reboot code. If we deliver it to the land gods, their derangement will end. That's great. Maybe. There are thorns on the path. Unless the code is given by Hephaestus, the land gods will reject it. Gaia showed me a way around this. We need components called control cores from machines made by Hephaestus. Machines similar to the land gods. You mean Grimhorns? Like the one we fought in the repair bay? Yes. Gaia helped me locate 2 of them out west. So, kill the machines, get the control cores, then use them to adapt the reboot code into something the land gods will obey? If all goes well. But taking down 2 Grimhorns won't be easy. We'll do it together. Bless you, Aloy. I'll send you the location of the machines. I'll let you know when I get close to those Grimhorns. Good. If we can get their control cores, maybe we really can heal the land gods. Nem mondd el, hogy milyen lesz, hogy jó lesz, vagy nem lesz jó. Nem mondj semmit. Semmit. Na jó, ki akarok jutni innen végre. Engedjenek ki. Ugye nem felkiáltó jelezik senki, mert megverem. Valakinél meg látok egy felkiáltó jelet. Az halálok halálával hal. Na. Amúgy? Jó. Azt sem mond. Semmit sem mondj. Na végre kijutottam. El se hiszem. Nem baj, végre friss levegő. Ez az. Jihi. Yeah. Jó, Mali. Gyere ide, kecske! Gyere ide. Meghalol. Tökéletes állapotú fog. El sem hiszem, végre kijutottam. Végre. Szerintem már soha többé nem jutok ki. Ez az, hogy róka. Jó kis rókacsond. Na felkiáltójál, kinyírom. Ki vagy? Ja, csak a pletykálós. Én nem látlak. A few days ago, I came across a massive bloom of flowers east of the grove. Old Dorica was out there too. I offered to escort her back to Scalding's Spear, but she refused. She's an accomplished soldier, to be sure. But her spear isn't as sharp as it used to be, if you get my meaning. If I'm out there, I'll keep an eye out for her. A virágba borult. Ez mi?
Jaj, Darikkal, én meg kevertem a dekkával, ja? Jó. Muti, mit van? Felhő, szakadás, robbanó, csúzni. Van 1477 forintunk. Jégvihar, nyílvető. Jó drága. Nyersanyagok, ezeket szépen eladjuk. Arany, rudi. Vagy így is csinálhatnám. Sokkal jobb egyesével nyomogatni. Ruhák visszavásárlás. Nem kő. És a kő. És a kő. Uszerám csapásmérő. Hát ez ilyen nagyon bénzsa ruha. Amúgy nekem van csúzlim. Ez nem az. Fegyverek. Ja, van ilyen zöld robbanó csúzlim. Ezeket néha nem ártanám úgy használni. Már veszek tőled egy másik csúzlit, ami kék csúzli. Felhő szakadása robbanó csúzli. Ez tisztítóvíz, ami benne van. Meg tűz. Szívzúzó tüskevető. Ostorom robbanó csúzli. Na, nekem ilyen kell. Ez melyik? Hasítósas személy. Szeletelővadászi. Akkurátus. Nincsen elég hely. Ez így szemétség. Hasítósas személy helyére. Legyen ott. Aztán majd kicserélem. Drótsugár, drótvető. Jó van. Menthetek egyet? Kösz. Na először is én ide akarok menni. De ki akar szeretni egy íjjal? Miért nem késsel? Hát nem tudom. Sómarás, beszélj pentalával sómarásban. Mennyi cuki élő lény van itt? Meg ott a jó kis kemence. Ott a jó kis ismeretlen rengő agyar terület. De nem is lehet kimenni az ismeretlen terület, kérem szépen. Na. Győzelem íze az úgy maradhat. Vért a vérért, bizalmas, második verszak. Virágba borulás. Na. Innen le lehet csusszanni. És akkor az arra lesz. Mi berreg itt? Ja, ezek. Az nekem ott kell. Jé, ezek beszélnek a versenyről, ha? Aha. Vagy trappolnak. Ki akarom lőni a seggedet, gyere ide. Te állat. Szereted a savat? Akarom lőni a seggén lévő cuccost.
Down it goes. Engedd el. Ne. Ja, mondjuk előbb rá akartam volna lőni. Mindegy. Nafta. Ja, így is kijön a nafta belőle. Akkor jó. Kő egy csomó nafta. Szia, kecske. Vadbab. Nekem az kell. Fú, szerintem mára kiégett az agyam a koddal. Melyik részével mentél? Szia, Rafi. Várjál, így. Lefelé ugorj? Jaj, nem V2 free for all, az jó. Az is. Ez a te állat. Meghódt. Jó, ebből is jött nafta. Muszáj állatokat ölnem, mert alig van naftám. Muszáj megöldösni őket. Gyűjtsünk kavicsot, ez az. Csomó állatot le kell terítsek. Átugrasz. De 3 óra darálás után leolvadtak az idegsejtjeim. Ja, ezt nem csodálom. Én is néha szoktam azzal a játékkal szórakozni. Mondjuk inkább a multiplayer részével. Jó kis... miket szoktam beállítani? Kill confirmát. Akkor... Headquarters. Meg a jó kis domination. Ami volt valamelyik. Mindegy, valamelyik. Minden gyűjtögetek akár, ha nem érdekel. Szippancsd, Déloy, szippancsd! Csoda gép. Tök jó. Az mi az ott? Pekari. Ja, de már döglött, úgyhogy ne jöjjen meg. Mennyi kőnél járunk, nem tudom. Szerintem lassan a 400-nál. Élő, nem tudom, hogy hova rakja el. Valahol nagyon jól eldugja. És öljek csirkéket is. Na jó. Kéne nekem ez a pekari husi. Jó üszkös. Ja, nem rosszak, új módok is egész jók, de én mazoista vagyok és csak F vagy search and destroy. Ja, értem. Szeret senyvedni. Ez az bedobásos győzelem lesz itt mindjárt. Nesze, 122-es sebzés. Nesze, csirkemadár. Megpusztulol. Nem baj. Meg kell, hogy hallj, madár. Nincs mese. Amúgy neked melyik testrészed értékes? Ez milyen? Nem ez a szárnybigyója? Valószínűleg az. Áú. Nem baj, kiderül Déloy. Jaj, viszkedik a nózim. Ezt nem is lehet lelőni, el? Gyere itt a büszött madár.
Gyere csak, te állat. Ezt a szárnybigyóját le akarom szedni. De ne kelljél föl, te állat! Hosszú lábkerintető, tekercs, vízhangkagyló, fémszilánk, aha. Következő figyeltartásra, igenis. Jó, itt állunk ebben a jó kis rothadványos területben. Legjobb hely a világon. Ja, ezek pacik. Egy agresszív állat, gyerünk. Jó, az élő nem fejez annyira. Rugjad. Gyertek, nyersanyagok. Az kampec. Nafta 15, oké. Okay. És a többiek elmenekültek. No. Valahol látnak. Na most ezért állítottak? Hogy hívják rá? Agresszívra. Most azok hova menekültek el, és miért? Megvannak. Leszel. Oké. Okay. Másik nyersanyag hol vagy? Te mi vagy? Takari. Na, majdnem. Takari csont. Juhú! De paci, most azok hova mentek? Isten, nehéz így öldösni őket. Jó kis nafta, 15. Megbalondult a lovam. Ott vannak, öld. Nyakra. Menj oda rá. Nézd, hogy megy. Hogy kapar? Bebugzott. VTF? Mi az, hogy nincs lőszer? Csinálj. De miért nem mentél be, paci? Így neki rohan és így megakad. Hát ez érdekes. Megállt a téridő kontinuumban. Na segítek, paci, gyere. Jó, az nem mérgező annyira, ott van. Öld meg, ez az, öljük meg. Nem menekülsz? Jó kis üszkös husi. Nafta, 17 filmszínleg szövés, távolsági védelem. Na jó, húzzunk ki innen. Nagyon vöröslik már az ég alja. Na, 367 kövem van. Itt a verseny. Király. Meg itt a vihar. Csoda homokvihar. A DMS-re miért nem hiszem meg, hogy az melyik csirke? Szemétség. Takari.
Ó, itt egy cica. Na. Az ott nagyon nem jó. Nem túl jók a látási viszonyok, jaja. Ezeket milyen lassan csinálják. Ősi rekeszek. Most miért jöttek ide a cicáék? Itt egy skorpió valahol. Nézd, itt egy, de jó. Ropogós skorpió, nem akármi, ropogós. Ez lehet, hogy olyan cica, amit még nem láttam. Szereti az acidot, aha. Áll ide az cica. Akkor nád ide. Próbálj ki már milyen ez. Add már ide, te smucig állat! Ne nézzél, sörözzél. Az így fájni fog. Nem baj. Na végre. És nem fogja ideni. Áú. De lőjél már vele. Franc. Nesze. Áú. Rossz cica. De mi ez fölélet? Hajj már meg, légy szíves. Juhú. Ez jól esett. Rossz cica, nesze. Nehe. Tanulj meg eltalálni, kis haver. Megér is a fegyveredet. Nincs lőszer. Juhú! Majd bufolinzás közben csinálok. Túl közel vagy, macskusz házikusz. Mondom, túl közel, ez így nem jó. Na. Mi érted? Hülye cica? Nem érti. Na jó. Te akartad. Az nem tudom, hova ment. Jó az, nem fáj. De lassan csinálja ezeket, Jézusom. Most lődözzél, nyomi. Nya. De nem már, na. Nyugodjál már. Hadd lőjem azt le. Majdnem. Hülye cica? Rossz cica. Mit csinálunk még kis ilyet? Jó lövés volt.
Á, ne. Leszerem én rólad azt állat. De nehezen jön le rólad. Áú. Csúnya cica. Jaj. Nem már. Rossz cica. Hű, te. De Éloy, menj át a lába között, ez az. Persze, ölj meg. Nyugodtan. Csúnya rossz cica, fúj. The machine riders from before. The ones who were racing. Wonder what they're up to. Versenyzésre szerintem. You threw a rock in my face. Not like you can get any uglier. Haha. Tényleg inkább a pacimat át lehet állítani, ne legyen ilyen agresszív. Senki. Megöli a többi lovat mindjárt. Le tudjuk a versenyt hamar. Többinek nem lesz lova. Pacikája. Te agresszív állat vagy, te... Nem csak használni lehet. Tiszta agresszív. Nem bír magával. Szóval össze-vissza, mint a mérgezett tegér. Az jó lövés volt. Na, egy pillanat, mindjárt jövök.
Hajj már meg! Hajj meg! Te kis alattomos disznócoca! Nem menekülsz? Ja, végre. Ja. Ezek kellenek. Jó. Itt akkor elvileg nincs más. Riding machines, huh? Who taught you to do that? Hey, squad! We got someone with a death wish here. Ennek halálvágya van. Look at that hair. Neked nincs semmi. Irigyled mi? Someone get a little lost in the desert? Hey, what's that thing the Easterners keep saying we do? Oh, yeah. We all drink blood here, right? Maybe we should drink yours. You can try. Is that a challenge? Ja. Cool your blades, Kakas csaréka. Josek. Don't think you want to test your luck with Hikaru's new champion. We have no business with you, Outlander. I think we all had our fun. Road's right over there. Hú, de elkenem ezeknek a Those száját. machines used to be regalas. But you don't look like holdouts to me. Who are you? How'd you get these mounts? Around here, you want something, you race for it. You cross that finish line first, I'll answer any questions you have. Aloy, you got a mount? Race is full. Actually, I think a spot just opened up. All right. What are the rules? Don't die. This ought to be good. Shut up, Pekka. Gyanús. This way, fresh meat. Let's get you that mount. I see you carry a bow. Good. You'll need to use it if you want to win. Against the other racers? They will if you don't. We put everything on the line when we get on that track. Makes it worth something. You can test run the track if you want to. Just let me know when you're ready for the real thing. Ki akarom próbálni a pályát, de hogy is versenyezünk. Let's hit the track. Gyorsan megfog egy támadás, verizok erre egy tárgya használ, R2. L3. Jézus, jó lesz ez. Pám, papám, papám. Gyerünk! Csicskák. Béna. Hát van, csak nem eltaláltalak, nyomj. Ez tök jó. Azt nem gyűjtöttem össze, jó helyi. Ja, ez a... Aha, jó értem. Gyípaci. Kell a nafta. Haha, Benja. Császtok. Mász vissza. Ciao. Franc, visszavesszes? Gyerünk, menjél, paci. Hogy robbantottam be a naftát, vagy most nincs? Nem mindegy. Semmit se értek. Mindegy, gyűjtjük. Upsi, ez kicsit fura volt, nem baj. Ez a nafta? Robbancs be? Ez az. Szemetek. Meghalol. Vesztek. Bének.
Nem baj, jó az. Kapaszkodj vissza. Nincsen naftám, ugye? Jó. Mász vissza. Nem szedek. Nincs lőszer? Á, szedj valamit. Jó, nem tudom, mi történik. Á, gyerünk. Kéne egy kis nafta. Ennyi, ott van. Na, császtok. Mász vissza. Haha, király ez a verseny. Áú. Na már, fuss már. Nincs lőszer, oké. Menjél, paci. Menj. Mász vissza, és nem szedte fel. Á, franc. Kéne egy kis nafta. Na már. Na, tetszik ez mi? Gita. Á, gyerünk, Éloj. Mondd, hogy ez a vége. Sima liba. Here, your prize for winning the race. You earned it. I think you owe me some answers. Name's Ata. As for how we got these mounts, most of us here used to be rebels. Joined Regala's army thinking we'd get a chance to fight in a real war against the Karja. Instead, Regala slaughtered our own in cold blood, barren light. When we made it back to camp, we snuck out on our mounts and never looked back. Been racing the clan lands ever since. Decided we were better off on our own. Mindegyik második nő így néz ki náluk. Just the speed of our mounts and the taste of blood. Doesn't sound too bad, I guess. Where's your quiet friend? The one with the mask. He didn't join the race. He gave up his spot so you could join. Probably for the best. What makes you say that? That one hasn't lost a single race. Doubt you would have gotten your answers if he stuck around. Na, simán legyőztem volna. You know, Hax found a spot to set up a race at the farthest end of lowland territory, right by the beach. Make your way there, maybe there'll be a spot waiting for you. If I'm in the area, I'll think about it. Aloy, you here to join the race? A síralom szirtjei adta csapat új versenypályát állított fel a dzsungelben, ha csatlakozzak hozzájuk, jól megtudod, hogy ki lehet a titokzatos lovasuk. Hú, de rohadt messze van. Muti. Az jó. Ez mi ez? Homoktenger, Poseidon koordináta. Le zsiráf. Bizalmas. Virágba borult. Kilátópont. Izzódárda. Ez mi ez? Tábortűz. Száraz sóvárgás. Özös Trudi. Kulcs képzettségpontokat. Jó, majd költök. Szintlépés, nem láttam. Mindegy, 26-os szint. Még csak volna 32 vagy 31, vagy mi kell. Plusz 10 max életerő. Gyik! Nem találom el. Inkább akkor így. Ja. Kuk. Hol az ben vagyok amúgy helyileg? Itt, ott egy kérdőjel. Talán Mr. Teknős Béka uraság. Ja, meg volt egy felmérő drón, amit nem tudtam megszerezni a hülye Teknős Béka miatt. Ezek tudva vannak ezek a napszárnyak, meg jó erősek. Hát ez a kérdőjel. Muti, mik vannak itt? A tekit szeretjük. Nagyon nem.
Az meggyőző, talán folytatja, igen. Dekka szeretné. Menjünk már Dekkával, kíváncsiak, amit akar. Te büszöt csirke. Röf. Van itt minden. Kérdőjel nincs, kérdőjel. Sírke. Akartam egy másik pacit, amelyik nem tiszta agresszív és elmegy mindenfelé. Merre van Deka? És nem fogja mutatni mi? Ó, bogyasz. Az kell. Mi vérnyog itt? Itt vajon már mentettem ennél a tűznél, francia tudja. Arra mi van? Ez érdekes egy helyszín. Ezek kik? Érdekes. A frászkarika ez a hely. Ó, na, már itt is van egy ilyen, azt még mindig nem tudom feltörni. Új eretélyre lírom. Értékes cuccok. Juhé, jövök. Majdnem. Egy fémvirágja. Akkor ez még mindig nem tudjuk. Oj, szemétség. És akkor azért nem is enged föl. Mi? De szemétség. Kéne egy kocka, és ott a kocka, amit elzár ez a kis szemétvirág. Nem érdekel, széjjel verem. De miért ilyen gonoszok, hogy már közben esik rám itt a szikla? Miért ilyen gonoszok, hogy nem engedik, hogy felmenjek? Szemétség. It's a huge wall of metal. Or is it some kind of door? Nem tudom, de elég érdekesnek tűnik. Közben rám omlik minden. Vagon? Ősi készletdobozok? Szuper, most ide felmásztunk. Nagyon jó. És tényleg a kocka nélkül, nem lehet megcsinálni szemétség. Na jó. Majd akkor visszatérek később. Egye fene. A vérnyug, te keselyű. És nincs kijelölve, az a küldi. Hát pedig kijelöltem. Keringek, mint gólyafos a levegőben. Mi van? Hogy elmehetnék kemencézni is, biztos jó nagy szívás. Itt voltam, ugye? Ja. Itt van ez a teknőroppantó terület. Itt volt ez. Nem az Dorika. Na, megvettem az úrédet a Spider-Man-re, kíváncsi leszek, milyen lesz PS5-ön. Én biztos nem veszem meg még egyszer a játékot, főleg nem annyi pénzért. A múlt magvai. De most hol van Dekának a küldje? Mutasd már játék. Most szivatnak. Jó. Csak nyugodtan szívassanak, úgyis megtalálom.
Itt volt a zöld terület, ugye? Az aréna gyomra. Itt egy palom. Nem kell még egyszer megvenni. 2 lehetőséged van, igen. Ezt nem mutatod meg, hogy mi az? Mi az, hogy alói középre? Mi van? Nem erre volt az a... fene vigye. Egy az ugrálat 4K, vagy újra a PS5-ös verzió 20K-ért. Na, nekem csak azt mutatja, hogy megveheted kb. 21 000 forintért. És ennyi. Ezt miért nem mutatja? Kövess dekkát, jó. Na jó, elmegyünk oda arra a helyre. Oda teleportálok. Hol volt a multidéző liget? Ez az. Ide elé, ez elé. Utazás. Ja, mégsem. Várjunk, kéne egy az. Hát annyit nekem se érne újra. Hát, ja. Gyors utazást kérek szépen. Ja. Na szóval itt kell lennie Deka néninek. De ez nem az vagy. Biztos be... itt vagy? Ez az, előbukkant. Jó kis Deka néni. Itt is van valami repcsi, de menő. You know, the rebels aren't gonna give up without a fight. Then we'll have to give them one. The bloodshed won't end until Regala is There's a defeated. flight recorder nearby. Várjunk, ott van egy fekete doboz. Lenni akasztópont? Várj, Regala nénim, ez fontos. Na jó. Majd visszatérek rája. Felfedezve tábor 10. But what matters is the soldier they took captive, Nikala. She's been their prisoner for some time now. Gyűjts a délója, ha kell, ha nem. Tessék, kő. 371. darab. Na, gyújts fel magad, létszik. She's my only lead to finding Cavo. We'll get her back. And then Cavo too. És menjünk bele a homályba, és ott volt a kérdőjel. Ja. Itt is egy zöld felkiáltójel. I guess I'll come back for that flight recorder later. The outpost should be just ahead. You take point, I'll follow. Oké, akkor támadás. Mehetünk. Öld meg a lázadókat, jó? Lázadó helyőrség. Mert azt kéne kiiktatni. Should use shock ammo. Szereti ám ez a savat is. Hahaha, megkaptad a savat. Nesze. Juhú! Okos lapokodás, taktikus. Juhé, minek lopakodni? Nem elég, amúgy honnan lősz? Hm? Hehe, nesze.
Várj, éppen ölök. Hihi. Hogy is volt az? R1, R2, hosszan. Juhui! Hát ezt nem így terveztem, mindegy. Pont így terveztem. Annak Campez Dolores. Várjál, én jövök. Hogy volt R1. Ezt akartam így. Na jó, inkább agyonvernek. Sokkal jobb lesz mindenkinek. Milyen Outlander? Nincs itt semmi Outlander. Ja? Hehe. Nesze. Várjál, gyere vissza, hadd gyakoroljak rajtad, gyere ide. Nesze. Load. Valamit fölcuppantottam. A többi nyomi hol van? Come, Aloy. Fear Back to the leaves a task at trail, hand. and I'll find it. I have to come look. Here? Think you're safe, do you? I'm not giving up. Akkor eltalálok. Az Isten áldja meg. Kevés a naftál még mindig. Jó, mindjárt segítek néni. Pillanat, föl kell gyújtanom valakit. Na gyere te nyomi. Nem lehet a közelébe férkőzni? Ez csalás. Azzal hiába ütlekelsz. Wow, ez elkapott. Áú. Koplan? Á, ez lehet egy kicsit fáj. Akkor is megöllek. Nem érdekelsz. A szemét gyáva kérek, gyere ide. Kérsz még? Na. Gyerünk, Aloy, bírod? Nem érdekel, mérek rá. De nem látok. Üssed már, Aloy. Hát csak egy kicsi kell neki. Já. És hogy veszem fel azt a akármit. Megvan. Nesze. Ez lődöz. Van itt a közelben amúgy valaki? Itt a néni. Bírod, Aloy? That's all of them. Our scouts said they Mi saw meghalt? Nakala tied up at a wood post. Nem hiszem, hogy meghalt. Mindegy. Na, mindegy. Szerintem nem halt meg. Takari!
Pusztulj már meg. Jó. Ott van valami értékes cucc. Mire, amire állok, és simán kiszedi. Kő az nagyon kell. Ez az. Ezt is felszedjük. Úgy. Vért a vérért. Keresd meg a póznát, amihez nakkallát hozzákötötték. Oh. Az jó. Ezt nem kapod el? Jó. Ott van egy csomó loot. There. That's the post. Yeah. No Nakala, obviously. But maybe the rebels moved her. I can look for tracks. Majd mindjárt keresek nyomokat. De föl kéne menni. I might be able to find Nakala's tracks with my focus. I'll wait here. Jó, várjál. Mindjárt megyek. Kell a sok loot. Na, majdnem. Mondjuk nem ide akartam jönni. Mindegy. Akkor leugrok oda. Így tökéletes. I'll rest here until you return. Jó. Mindig gyűjtögetek itt nyugiban. Direkt nekem hagyták itt. I should return them to the grove when I get a chance. Van még itt valami? Ez egy akasztópont. Come, Aloy. Ó, jó. Task at hand. Could use my focus here. Ja, csak itt le kell csússzak. Nyihi. Ups, de így is jó. There. Tracks leading away from the post. Where do they go? Hát valamerre biztos vezetnek. Blood. From the rebels or Nakala? There's rope. Just enough to bind someone. Fapózna. És mi merre menjek? Úgy. Éles szemem egyből kiszórja a lootot. Messze. Ez csak a nyiminyom. Dead end. No. I think there's something under that wood. Csapóajtó. Inkább csapódeszka. Take my hand, Nakala. Steady now. Where am I?
Chaplain? Is that you? And with an outlander? Whoa. How'd you end up down there? Rebels had me strung up. They thought I'd give up intel about lowland squad movements by letting me bake in the sun. Managed to slip my bonds and make a run for it. They made me pay for that. Last thing I remember was a crack on the head and the taste of dirt. How'd you end up here? We're looking for Cavo. His squad was last spotted leaving this outpost. Yeah, he was here. It was his squad that attacked us on the road. My comrades got away, but I was taken. Cavo tied me to the post himself. If you're looking for him, Chaplain, I'm afraid you'll only find a dead end. His loyalties are clear. Do you know where his squad went? I overheard them mention Fall's Edge. Then we'll pick the search up from there. I'll go ahead and meet you at Fall's Edge, southwest of here. Dekka, if Cavo attacked her squad? No! He's not lost to us yet. We have to find him and turn him from this path. Okay. I'll see you there. What about you? That wound needs to be looked at. It'll scar. I just need to rest a bit, then I'll report into the Grove. I'm telling you, Bloodhair. The chaplain might not want to hear it, but her grandson is a traitor. I guess we'll see about that. Találkozz Dekkával az ugóperemnél. Hey, szedd össze. Merre van az ugóperem? Oh. Ott. Jó. Jó, Paci, gyere szépen. Te mi vagy? Te is Pekari? Aha. Íj, Paci, azért nem lesz jó, ha itt meghalol. Maradj itt. Savas karmosgyík, de jó. Minden vágyam, egy savas karmosgyík. Fém marótömlő, bombavető. Ez mit csinál? Ez robbanó. Nee. Nem meneküljetek is nyomni. Szóval hol lőttem? Mindegy. Anyádfele. Ne vinnyog. Jézusom. Ezekből milyen hang jön ki? Ne vinnyogjál már. Wow. Ez király. Mindjárt meghalok. Ez így nagyon nem jó. Segítség. Kicsit fáj. A fene. De durva. Durvák vagytok amúgy. Ez amúgy mit szólsz? Így, vigyen az ördög. Szereti a tisztító vizet, jó.
Durva ellenfél. Főleg, hogy szanaszét savaz. Ó, gyógyító vagy az, gyere. Na gyere, paci. Shell could do a lot of damage. Na, gyépaci, menjünk innen. Miért még megölnek? Juhé, keringő. Tízes mászórém. Á, te vagy a mászórém, de jó. Jó, remek. Éjjeli őrszem. Van itt mindenféle. Aranyos kis állat. Time to ride. Hehe. An outpost. Már nem is vagyok ott. Ups. This marks the start of lowland territory. I could resupply before moving on. Ismeretlen lesvadászterület. Ó, de jó. Minden vágyam, ez a sunyi macska állat. Feeling exposed out here. Without the cover of the jungle. Miért tök jó a kilátás? Ott arra van valami érdekes. Ott folyik a víz. Szuper. Ó, itt vannak a másik kedvenceim. Savas tűzháton, de jó. Állj meg. Jól néz ki ez a hely, biztos jó halálos. Tízes mászórém. Ó, de jó. Menjünk gyorsan, paci. Császtok. Gyí, paci. Vigyázz, Pekari. Úristen, ezek lőnek. Nagyon jó ez a hely. There's Fall's Edge. Becca should be waiting for me in there. Hát, de nem lépett be ide. Jó. Zúgóperem. Te ki vagy? Itt mi folyik? Jó hely ez. Ott van egy pósniszta. An honor champion. I'm Nako. Have you been out to the Valley of the Fallen by chance? Don't think I have. Why? What's there? My idiot little brother. The valley is a test of endurance and skill for my clan, the Lowlanders. But it's been closed for months. Commander's orders. There have been reports of strange lights off the coast, and the whole area is crawling with deadly machines. But Dax, reckless and bare-armed as he is, went in anyway.
Never takes no for an answer. Convinced 2 others to go with him, too. They've been missing for days, and now Marshal Ivir has been sent in to bail them out. Strange lights, deadly machines, and missing soldiers. Sounds like a lot, even for a marshal. I'd go by myself, if I wasn't stuck on transport duty. I'll find your brother, if I can. Where is this valley? South of here, towards the coast. Look for the climbing path on the cliffs. It marks the start of the valley. And if you see my brother, knock him on his ass for making me worry. Strange lights off the coast. Whatever it is, it can't be good. I should look into it when I'm out that way. Potionista. Nyirsanyagok. Ó, el tudok adni amúgy ilyeneket. Az amúgy mennyit ér az 50-et, aha. Potty. És eladás. Dzsungel madárszárny. Déli vadszomb. Mik vannak még itt? Késői toll. Nem érdekel vezetni. Legalább tudok végre fejleszteni. Préri kutyaírha. Szajkoltos, sugért, tüskésgyík, vadúírha, kövérhús. Nem tudom még mi kell. Dangerous. Az kell nekem itt. Valamint biztos kiszedtem. Ó, fegyveres ista. Muti. Fürkészvadászi. Hogy volt az összehasonlítás? És akkor így. Ez mit tud? Fagyot, áttörést, meg nem tudom mit. Valami csili-vilit. Csillagokat. Még ezt se tudtam fejleszteni. Ahó, picit erős. Letaglózás is, túlhúzás is sebzés, rövid hatótávú sebzés. Nekem mi van? Mágiavadászi. Azzal akartam összehasonlítani. Mágiavadászi. Mori. Aha. De ezt tud tüzet, ez meg fagyott. De miért van kétszer a fagy? Ezt nem értem. Tudom, még kell is használni az extra lehetőségek fejlesztés Ja, a napszárnykerintető kéne hozzá, aha. Oké. Várjál, ruháid is van, Muti? Tenák dragonyos. Az a szerámruha, az annyira béna. Mondjuk ez se tetszik. De amúgy mik voltak a statisztikáim, ezt nem néztem.
tényleg dragonyos, hatékony javítás, gép, életerő, lovasíjász. Aha. Akkor -23 a másik, aha. Jó. Korsukám. Csoda szobor. Itt is van még egy kérdőjel, Ista. Hol van? Te ki vagy? Egy szakács. Helyi ragú. Mélyföldi menetkeverék. Vérkenyér. Tengeri tő. Dzsungelmadár szárny. Mik vannak itt? Ez mi lenne? Dzsungelmadár szárny, kagylókarom. Helyi ragú. Na, megyünk ilyet. Na, van még itt valami? Akkor ennyi. De itt valahol bunyóztak, mint úgy hallottam, vonslőni. Á, itt van ez is. Ennyi. Na jó van, harcoljatok csak, nem zavarok. Azt elviszem. Király. Ott vagyok lent. Ciao. Come on then. Step up. Greetings, warrior. Na, hol van ez a néni? You swing like an Utaru at the heart. He? Good day, Outlander. Donner attacked the cool ones, and an outsider defended it. In the name of the ten. Hol az összben van ez a néni? De még arrébb. És nem én megyek, ugye? Pám. Hol a jó pütpürügybe vagy? Ez aztán eltűnik. Arra. Oké, megvan az irány. I'm telling the truth. Listen to him, Aroke. Lootolni akartam. Aloy, I'm glad you're here. This is Aroke, leader of Fall's Edge. So you've enlisted the Chief's champion in your dull-bladed efforts. You must be Cavo, then. My grandson. And a soldier trying to right his mistakes. Or trying to lure us into a trap. My scouts caught him, sneaking around on the outskirts of the village. I wasn't sneaking around. I was coming to warn you. The rebels are planning an attack. They're going to send a machine straight through this village. I left my post when I realized what they were planning. You have to believe me. Where are the rebels now? They were hunting for the machine north of here. I can show you the way. The only thing you'll do is face trial by combat. You betrayed your clan. Your chief. Blood and blades will decide your fate. I'll fight whoever you want, after we stop the attack. Why destroy this village? I thought Regala's fight was with Hikaru. Hikaru was a lowlander before he was chief. Unlike the Desert and Sky clans. We stand behind him without question. Fall's Edge is a strategic midpoint between the Grove and our capital on the coast.
It's true. Our orders were to cut off Hikaru's support from the Lowland clan. But I thought that meant disrupting supply routes, not slaughtering an entire village. You said you defected after you found out about the attack. Why'd you change your mind? When I joined the rebels, I thought Regala was going to lead us into battle against our old enemy, the Karja. But all we've done is kill each other. And for what? Pride? Vengeance? So when my squad leader told us about the mission to destroy this village, I left my post. Don't believe his lies. Anyone who deserted the tribe to join Regala knew exactly what they were getting themselves into. Not everyone. If Cavo is telling the truth, this whole village is in danger. We have to find and stop these rebels. The rebels built a campfire north of the river, near the cliffs. I can show you the way from there. Okay. Open it up, or okay? No. I won't give him the chance to escape. The traitor stays here until his trial by combat. Then I invoke blood for blood. I will take Cavo's place until he returns. You're making a mistake, Chaplain. The clan needs your guidance, not the lies of this bare-armed boy. The right has been called. Cavo will go with Aloy. Then I'm going to. If the boy speaks truth, you'll need my blade. If he lies, I'll run him through. I must make arrangements here first. Then I'll bring the boy to the meeting place. Fine. I'll see you there. Na, hadd lootoljak, létszik. Was there something else? Nem hiszem, már nem lehet kilootolni ezt a dobozt. Nem. Már nem kell. I should go. See you at the campfire. Dekka, útba vagy. Nem lehet kilootolni ezt a dobozt. Inkább leugrok. Vagy mi lehet odalent? Vért a vérért, menj a tábor tűzhöz. És ha nem, akkor mi lesz? Going down. Juhu! Ó, ott van valami jó kis loot. Bang! Éjjeli őrszamgolyó. Vegyünk már meg egy olyat. Crest of armor on its head. Must be a red-eye watcher. Csúcsvadász, a savas és sörtés hátú. Még kéne bele pár S betű. Hova lett ez a kis nyomi? Ez nagyon jó, hogy extra erős. Menjen rád a sav! Jajjaj, ez nagyon jön. Hogy kapálódzik. Menj innen, ez is. Az megkapta a savat. Juhú! Szuper. Ne. Csúgya disznó. Nesze.
Jézus. Az ez hülye. Vagy beleállt a földbe. Te is csúcsvadászod legalább? Nagyon jó. Oké, csinálj csak nyugodtan, gyertek erre. Jó lesz. Juhu! Jézusom, megvakultam. De jó. Most azt tudom, mire jó. Aha, jó. Te kis gyík. Azt hiszem itt a disznói. Na, menj innen. Fejjel beleáll a talajba, ez nagyon tetszik. Vicces. Vicces, egy disznói vagy. Gyere. Popólövés. Az fájni fog, nem baj. Nem fáj, Éloj. Esze. Esze. Jó, ezt bírod. Kár, hogy nem lehet meglovagolni. Egyszer popólövés. Szia. Akkor is szégyelítlek. Messze. Minden felderítő gép megölve. Trófeja. Jaj, de jó. Itt jön a disznói. Istenem, ez olyan vicces. Nem tudom, mit csinálsz, de hajj már meg, légy. Jó. Még egyszer lehet? Ott a kritikus lapás, gyere vissza, menj vissza. Áh! Poén. Jön a disznói. Maradtak még gépek, nem? Ez tök poén, hogy ezt csinálja. Vicces állat. Á! Rossz disznó. Menj nem? Te is. Haha, nem bírjátok a cikcak technikát. Ups. Jó, most átálltál. Gyere, Tosza. Istenem, imádom, hogy ezt csinálják, tehát biztos. Ez az savas zógy. Ó, jött a tesó. Istenem, biztos. Nuku a lelés? Nuku. Mondom Nuku, ja. Ezt tölts fel, légy. Azaz. Szúrd meg. Várj, ezt is meg tudod szúrni. Te vagy az utolsó, leggyengébb láncszem, csak még nem tudsz róla. Leszek. Széjjel verlek. Meghalol. Ennyi. That's it.
Sima liba. La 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 la. Sőt, és a főhideg, tüzelni védelem, keringtető, erszény megtelt, fémszívenka. Illékony iszap, fémmel, csúcsfázó, sőt, és a szív, gépizom, nyom-nyom. Tekercsav 7-es. Itt egy goz. Szedjünk már ilyet. Élő, hogy nem fulladsz meg, nyugi van. Úsz, mert nagy a sodrás. Elvisz a víz. Még van valami gizgaz. Szóval fel is szedtük, szuper. Gyógyító bogyesz. Aranytövis paprika. Nyami. Az jól elfogyott a fémmaróm is, fene vigyel. Ott egy tűz. Csúcsvadász a savas sört és hátul. Hát amúgy savval savaztam meg őket, eléggé rosszul bírták, de mindegy. Bagyó. Kavics, gyűjtsed. 400. kő. Ja. A jubileumi 400. kavics. De hova rakja el amúgy? Na jó, gyere, paci. Ilyen harc után már nem fogok én így gyalogolgatni. Ó, ezt össze lehet szedni, de jó. Sört és hátú turta a roncs. Pekari. Tök jó, van itt minden jó. Nem tudom. Mindjárt megnézzük. De először is a loot. Ja, fene. Holttest. Szerintem én rájöttem magamtól is. Ez ki ez? Úgyhogy gyorsan meghalt, de mit keresett itt? Szétszórt kövek. Pekari. Sört és hátul. Ennyi. Ez is pekari. Pekari. Ó, mi ez a sok pekari? These rocks look like they broke off from the cliff. Was he climbing when they gave way? Soaked to the bone. Zöld csillámdarab. Ó, ez nagyon a közelben van. Ez kéne ez a zöld csillám darabka. Itt van egy pont. Zűd. Zűd. Az ott nekem kell. És ezt hogy szerzed meg ott? Ezt is felgyújtjuk, tudja, mi biztos. Tudja, nem itt kell felmenni. Jó.
is felmegyek, na. Itt viszont már lehet mászni, aha. De várja, hol volt az a zöld csillámtöredék? Bekari. Az nem az. Akasztópont. Sódzéra nem találom meg. Kőakadály. Ez furi. There's a body on the side of the trail. What happened here? Nem tudom. Mi fene van itt? Azt mondták, hogy ez lazán eltakarítható? Hát ez nem mozdul. Átlősz rajta, ez furi. Pedig ide olyan, mint be lehetne menni. Csak valamiért nem engedi a játék. A fene. Miért nem mehetek be oda? Biztos valami sztori bigyó mi? Nem. Azért akartam így felnyitni, de semmi. Azért gondolom, hogy valami sztori elem. Úgyhogy valamit előtte meg kell csinálni, hogy bemess. Érdekes. Na mindegy, akkor majd ez elvezet minket valahová. Akkor nem szokták engedni a valami sztorihoz kapcsolódó valami. De akkor majd valaki elvezet minket ide. Ezt a zöld csillámot azért összeszedtem vónslőn. Jó lett volna. Itt volt a holttest. Ott volt a szétszórt kövek. Igaz. Sápadszírom, az jó. Semmi. Hát furi. Micsoda tank szerkezet. Az is lehet, hogy ez a küldihez van köze, ki tudja. Kell az a bogyesz. Úgy. The campfire the Cavill mentioned should be nearby. What's taking so long? They should be here already. Someone's rebels. Tábortűz. Cavos. Going to have to take them out to use that campfire. Ezek lőnek. Hát te kiadtosz vagy. Hülye vagy? Hagyd a lovamat, te állat. Normális vagy? Mit csináltál a lovammal, te szemétláda? Most szereztem szegényt. Áú. Hey! Anyád füle? Nem áll, Paci, ne hajj meg, létszi. Ne jöjjetek meg. Létszi. Jó. Akkor jöjjetek meg. Akkor megölöm a saját lovamat, én. Ti nem ölhetitek meg, csak én.
Meghalol nyomoron. Nesze. Loot. Te nem mi vagy, jó? Ja, te is teszed. Nesze. Hey, te nagyon szurkálsz, akkor te halsz meg előbb. Hülye vagy? Nem zavar. Adj elmozdult. Mi színem? Hajj már meg, légy szíves. Anyád füle. Most halok meg. Nem baj, legalább van is újra éled. Ütik a lovamat már most, nem már. Paci, gyere ide! Paci, gyere ide! Gyere ide! Nem hagyom, hogy megöljenek. Túléled, Paci? Gyere ide, arrébb raklak ide. Menj erre. Itt jól leszel. Gyere, te szegény állat. Nem mozog, úgy. Jó, Paci, maradj itt. Most meghalnak. He? Ezt nem meghalt a lovam. Savat bírjátok-e? Ezt a személyt. Nem ezt akartam, ezt. Mi a jó istennyila ez? Hey! Ez akkora csalók, mi a jó istennel lőnek? Mi a frászkarika? Na jó, azt most hagyjátok abba? Csalikol. Ki akarom próbálni ezt a másik fegyveremet. Nem így. Ha már vettem... Hol vagy? Ja, azt nem tudtam megvenni. Ja, persze nem volt hozzá, az mindegy, akármicsoda. Tényleg mit követsz engem, te nyomi te? Gyere már ide! Kis orcátlanok. Jaj, nagyon kis terepszínűek. Azt mondom, hogy... Ja, ez dobál. Aha, akkor most meghalsz a szemét. Te kis csicska. Kis nyomi pajzsoddal, te. Na mi van? Meghalsz, gyere ide. Ott volt a kritikus csapás, de mindegy, túlnyomtam a gombot. Gyere, te szemét. Várjunk, az a kicsit fáj. Nem baj. Nee. Látlak, nem te kis szemét. Ha még egyet rám lősz, meghalol.
Majd eltállak egyszer, amikor. Íjjjjjj. Ez nagyon nem látlak. Te kis szenya, egy csapás vagy, te szemét. Taki a sötét dzsungelben harcolni? Na végre, hajj már meg. Már el sem tudom, mi merre van. Ott fut egy pekari. Na, legalább végre lehet nyugiban lootolni. Ja. Hogy fogy a fémmarom-e? Found a few of your friends when I got here, Cavo. You're not off to a great start. They must have been out on patrol. I swear on the 10 I didn't know they'd be here. What did I tell you? His lies are an open sore. Better we cauterize it now than let it fester. No! I'm telling the truth! Untie him. As you say. But this is a mistake. And my weapon? If you think... Just give it to him, Oroke. We need to get moving. Lead the way. Na hajrá. Kövess Cavót. Jó. Lehet, hogy most megyünk oda ahhoz a helyhez. Ugye? Aha. Akkor azért nem tudtam bemenni. De nem biztos. Ugye kiderül, ami bederül. The rebels are stationed at the nearby cliff falls. I took this path when I left my post. The others won't be expecting anyone to come this way. Or they are, and will be skewered the moment we arrive. There's the cliff falls. And there's no one there, as I suspected. Let's just keep going. I don't like this. Nekem tetszik, szép egy. Picture. Ja. Jó helyre megyünk. Where is everyone? No rebels, no machine. What did I De ott egy bazin egy masina szerintem. Egy behemoth, de jó. Szereti a savat meg a tüzet, nagyon jó. Then we stop them. Right here. On your lead, Aloy. Biztos, hogy akarjátok, hogy vezesselek? Juppi, de jó. Az ott lenni pici gond. Pici. Muti, mit van? Ja. Az ott mit csinál ott fente? Emelő. Van neki emelője? Mi ez az emelő? De megjelölöm. És vagy dübörög.
Még sok értelme nem volt. Azt hittem, ilyen durranós valami lesz. Na mindegy. Nem mozogni. Tüzessen a naftahordóra. Én azt hittem, hogy ez nem tudom miért áram volt. Naftatartály. Ott van egy párféle fajta, meg ott is. Dude. Ez is nafta, bigyó. Füstdob. Fémmaró dob. Ez melyik? Naftadob. Juhé, kezdődik a buláj. Én azt akarom ölni. Ez sokkal poénabb, nézd. Nézzétek. Imádja a savat. Öljétek meg a többieket, én addig elszórakozom ezzel az orszarúval. Úristen. Wow. Menő. Kicsit erős. Azt szereti, azt ott kilövöd. Jajjaj. Valamiért bedődött. Jézusom. Wow. Kéne nekem a sav. Most tekeri. Jaj. Jajjaj. Lenni pici gond. Kicsit mindjárt meghalok. Kiosztod bele az agressziót. Nem is igaz, nem csináltam vele semmit. Kis HP-t tolhatnál, Éloy. Csak a gondolod. Te enemy vagy? Ja, jó. Elútolok egy kicsit, így a harc közepén, az ugye a legjobb. Szia! Ez be is szív, úristen! Wow! Lejünk, azért nem jó. Nagyon nem jó. Most jó, nyugodtan, nyugodtan. Átjön a fán is, tök logik. Úristen. Kicsit marasabb. Ez tök menő. Pedig nem is csináltam vele semmit se. Where is everyone? No rebels, no machine. What did I say? Fújjatok már így le. Blood of the Ten. If that thing runs through Falls Edge, the village stands no chance. Then we stop them. On your lead, Aloy. Nem lát senki. Grab your gear. We march on Falls Edge. Jézus Mária. Juhú! Azért, hogy el sem tudok menekülni előle, mert túl lassú vagyok. Jaj! Menekülj, Éloy! Fuss! De kis loot. De lootolok egy jót. Tökre ráérek. Ide néz, mi van itt. Haha, véged van, csicska. Hol vagy? Lootoljunk egy jót előtte. Nem tudom, te vagy lassú, hogy gyors, ja. Jó. És nem tudja senki se, hogy hol vagyok. De mit csinálsz, te hülye? Hova dobtad el? Anyám. Nézd, miért nem azt lövök, amit kéne. Áú. Gyerünk már. Fogjad már. Jön a kő. Vagy közben megnyilaznak, meg minden. De nem már. Mi ez a hangrobbanásos bánat? Szemetek. Még egy belém lősz, meghalsz.
Amúgy hol vagytok? Hey! No. Na gyere te! Nem mondod, a tiéd még több. Tüzet bírjuk. Honnan a jó életből lődözöl? Érzem, hogy fáj. Meg vagy. Köszönöm rád a drága lőszerszaromat. Hajj már meg, légy. Sos leesek, ugye? Nagyon jó. Kell a loot. Ki az, aki rám merészel lőni? Ja, ott vagy. Nesze. Nesze. Nesze, páf. Piu. Ez az. Ennyi. Még mázd, hogy megtaláltam azt a fegyvert. Aha. Jó az Éloi, kellett a savtartály. Sima liba. Mennyi loot. Cippants fel, Nyé. Mindent fölcuppantunk. Mik ezek amúgy? Csúcsvadász behemót szív, kristályfonat, fagy, sav, fémcsont, nagy gépmag. Behemót keringtető, gépizom, meg fémszüleng, aha. Jó. Ne, nem akarok oda felmászni. Akkor mász, mindegy. Na. Mérsékelt ellátmánykészlet jöhet. Még van itt, ugye? Ja. Szedd ki? Na, szedd ki. Tornázik itt élője. Az hol van? Jaj, mesterlövész. De fel kéne menjek. Az nem olyan pont... Né, fennmaradt a levegőben. Az komoly. Oda néz. Fölhalt. Mert még véletlenül felrobbantanám magam. Tökör el van itt a levegőben. Menő. Kismértékű cuccos. Jó, ott van még valami. Fémmaró dob. Az mi? Merre van? Ja, ott benn még nem voltam. Ez az, adjátok ide. Cup-cup. Jó, ott leszek itt sav is. Majdnem eltaláltam. Azok hova tűntek? Mű.
Ősi szobor, bang. Há, király, így is fel lehet gyújtani magadat. Nagyon jó. Menő. Elvileg mindent összeszedtem. Füstdob! Ez az. Tök jó. Mi? Mi van itt? Bang! Mi ez? Ősi szobor. Na, ugye most már minden megvan. Remélem. Cavo, you're bleeding. I'll be fine. What matters is the attack was stopped. Because of your warning, you saved many lives today. Come on. Let's get you back to Falls Edge. I guess I cracked some ribs, too. Go on ahead. I'll see him back to the village. Okay. I'll let Decca know what happened. Tér vissza Deccahoz, jó. Paci? Gyí, Paci, loot. Az nem kell. Kő az kell. Ja, én ezekkel nem akarok találkozni. Azzal ott. Na jó, hogy ide. Ugye jó az a hely. Vigyázz, disznai. Most amúgy nem jó felé megyek, ugye? Ja. Decca néni merre ment? Ez miért ment erre? Nem. Halálvágya van. Menekülj, gyorsan, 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 gyorsan. Nem megyünk arra. Nem látsz. Érzéki csalódás vagyok. Nem látsz. Na, hatott rájuk a Jedi erő. Ja, persze ő itt maradt. Maradj itt, Pacit, jó helyen leszel. Your enemy is mine. Halásznak, horgásznak. Én vagyok az ének a lója. De nem akarok veled beszélni, menjen, menjen, nem érdekelsz. Ja. Na, végre ki lehet lootolni. Mi? Mit keresel ott bent? Te... És miért másztál be oda? Normális vagy? What happened? Cavo was telling the truth. The rebels had a behemoth. Cavo was injured in the battle, but we stopped the attack. Aroke regrets that he doubted the boy. Your grandson proved himself to be honest and brave, Chaplain. He's loyal to the lowland. So you'll release him? He's earned his freedom. But it'll take many more deeds to earn back the rest of the clan's trust. I'll do whatever it takes.
Thank you, Aloy. Indeed. Falls Edge owes you a great debt. May this begin to repay it. Thank you. As soon as you're healed, I have so much to show you. Welcome back, Cabo. Kulcs képzettségpontokat. Ja, mi folyik itt? Arcfestés feloldva. Amúgy éppen néztem, mi van. A pajzsdrótot bizonyos drótvetőkből lehet kilőni, hogy energiapajzsot hoz létre 2 pont között. A pajzs blokkol minden lövedéket és a robbanás, de nem állítja meg a fizikai támadásokat. Blokkol minden lövedéket és a robbanást. Fizikai támadást nem. Ha a pajzs túl sok sebzést nyel el, akár tőled, akár ellenségeitől felrobban. Ja, akkor ezt kaptuk ettől az embertől. Ó, de még most van az a másik szint, amit el akarok érni végre. Kukucs. De mi az az arcodon, az a zizi? Ez miért jó, hogy a fejeden van? Napá. Csá. Mert mit van, muti? Vérkenyér, fúj. Inkább vérje nélkül ennék kenyeret, ha nem gond. Potionista. Ezek itt szülnek megint itt lent. Napszállni bigyóma nincs. Kár. Na, akkor meg tudnám venni ezt a jó kis fegyvert. Erre mi van? Szűrő. A síralom szirtjei. Az elesettek völgye. Fekete doboz. Ez mi ez? Ez a Poseidónos. Beszélj Darikkával, hát meg kéne egy pár szintet lépjek. Beszélj Pentelával sómarásban. Hát van 10 képzettségpontom. De jó. Akkor trészterő. Ha éppen kéne sok alkatrész, az jól jön. Ez a lopakodásosság. Nem. Mondjuk váltatnék oldalt is, mindegy. Kitámasztott lövés, lopakodó elembontás, lopakodó távolsági plusz valami. Ez mi? Néma csapás bónusza. Ennek meg itt nincs az előtte lévő füstbomba kapacitásos akármilyen. Radiális robbanás. Vov. Azért ez menő. Oda csap a földre, aztán bang. Ez is jól lapakodó ellenbontás, mert csomószor szenvedek vele, hogy leszedjem az állatokról a cuccot. Ez 2 pont. Csendes láncsa. Az is jó. Jó lesz ez. De mit kaptunk attól az embertől? Valami... Mi a fene az? Ez nem az. Ja, vagy védőpajzsdrótokat képes kilőni. Aha. Akkor mégis az volt az. Vagy nem. Nem, de biztos. Sav, 9. Van itt minden jó. Ezt belugrok a világ végére. Na jó. Nekem most már kezd lerohadni a közöm eléggé. Champion!
Outlanders champion. Outlanders champion. Ezt neki szedjük így. Na jó van, én elhúzok. Jaj. Mint a vadlibák. Tényleg lerohad a kezem. Így, és akkor raid. Jó cakát, jó pít. Sziasztok. Megyünk. In the name of the Ten. Ja, és akkor az mehet is. Puty.